Tisztelettel köszöntöm a képviselőtestület tagjait, bár ezt nemrég megtettem a képviselőtestületi ülésen is, de miután ez egy önálló ülés, itt is megteszem. Természetesen nagy szeretettel köszöntöm a közmeghallgatásra érkezett állampolgárokat, hiszen ugye alapvetően a mai lehetőség az övék, hogy elmondják véleményüket, javaslataikat. Kapitány urat is külön tisztelettel köszöntöm, köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. És természetesen a kollégákat is. A ülés megkezdése előtt még felkérem jegyző urat, hogy a közmeghallgatás szabályait ismertessen. Ugye már volt egyszer egy ilyen, nem is régen, 4 hónappal ezelőtt, de azért jó az, hogyha ismétlés a tudás édesanyja alapon. Köszönöm. Akkor megengedik, röviden elmondom. A közmeghallgatás a szervezeti és működési szabályzat szerint maximum 21 óráig fog tartani. Témacsoportokra bontja az önkormányzat a hozzászólásokat, amely, hogyha van olyan, amelyikben nem fér bele valakinek a hozzászólás, akkor egyebekbe mindenki elmondhat bármilyen véleményt. 30 percesek lehetnek maximum ezek a témacsoportok, a hozzászólások 3 percesek. Vannak, akik adtak be felszólalási jegyet, 6 polgár adott be ilyet, a témacsoportok pedig az alábbiak lesznek. Humán szolgáltatás, településüzemeltetés, közbiztonság, környezetvédelem, köztisztaság, hulladékgazdálkodás, területfejlesztés, beruházások, frankhegyi kérdések is egyéb. Kérem, hogy ezeken, amikor elhangzanak az egyes hozzászólások, témacsoportonként igyekszünk majd megválaszolni ezeket. Egy hölgy van, őt az előbb meg is kerestem, és megpróbáltam neki elmondani, aki 2 témacsoportba is fog hozzászólni. Nyilván mind a kettőbe ő önállóan kap hozzászólási lehetőséget. A témacsoportok rendjét a képviselőtestület meg fogja szavazni. Köszönöm szépen, és akkor visszaadom a szót. Köszönöm szépen, megelőlegezte jegyző úr, hogy a képviselőtestület meg fogja szavazni, tehát gyakorlatilag ugye a határozati javaslat az úgy szól, ahogy jegyző úr ezt ismertette. Felteszem szavazásra a képviselőtestületnek, aki elfogadja, azt szavaz igennel, kérem szépen a szavazatokat. Hauser Péter szavazatára várunk még. Köszönöm szépen, 12 egyhangú szavazattal fogadtuk el, és akkor itt el kell mondjam, hogy ugye 15 fős a testület, Stief Nándor, Török István és Ritter Gergely egyéb elfoglaltságok miatt nem tudnak most jelen lenni. Én viszont elkövettem az a testületi ülésen egy hibát, amiért megrót 2 képviselő, nevezetesen a napi rendelőti hozzászólásra nem adtam lehetőséget, de szerintem, hogyha lett volna ilyen, akkor jeleztétek volna. De azért megkérdezem a rendkedvér, hogy van-e bárkiben még valami a képviselőtestület részéről. Nem látok ilyet, úgyhogy akkor ezt a kis hibát ezennel orvosoltuk, és akkor ugye először nekem az a feladatom, hogy a képviselőtestület, illetve az önkormányzat működéséről az eltelt időszakban beszámoljak. Tehát, ahogy mondtam, nem sok idő telt el az előző közmeghallgatás óta, mint egy 4 hónapról beszélünk. Azóta a legfontosabb dolog, ami történt az önkormányzatban, vagy a város működése szempontjából, az a költségvetés elfogadása, ami keretet ad annak, hogy az adott évben a településnek milyen lehetőségei vannak, illetve mire elegendő a bevétele, és milyen módon tud gazdálkodni. Ugye itt alapvetően minden évben számot kell arról vessünk, hogy milyen bevételekkel rendelkezik a település. Látható, hogy itt azért vannak változások, a Covid éve, az elvonások, ugye ott az alsó szürke, az a zóna, az jelenti, vagy az mutatja azt, hogy az állami elvonás milyen mértékű, illetve a piros az pedig a bevételeinket jelenti. Hozzá teszem, hogy ez az adott évi folyóbevétel, amiben az előző évi pénzmaradvány, hogyha az önkormányzat jól gazdálkodik, illetve szándékosan, óvatosan tervez, az nem jelentkezik. Tehát ez úgy tetszik, a 2023-as évben az az összeg, ami mint folyóbevétel rendelkezésre áll, ez a 15.610 millió forint. A
szolidaritási hozzájárulásról már ejtettem egy szót, de ezt azért nem árt elégszer hangsúlyozni, és egy nagyon fontos, ha úgy tetszik, működési feltétele az önkormányzatnak. Ugye az önkormányzati törvény, illetve az alaptörvény azt rögzíti, hogy az önkormányzatok jogosultak az állami feladatok ellátásához, állami támogatásra. Azt viszont nem teszi lehetővé egyik vonatkozó jogszabály sem, hiszen az önkormányzatok európai chartáján, mint nemzetközi egyezményen alapul, hogy egy önkormányzattól a saját bevételeiből elvonjanak. Sajnos Budaörs esetében ez így van. Ez azt jelenti, hogy ebben az évben az állami támogatások, azokból, ami elvileg járna az önkormányzatnak állami támogatások címén, levonjuk azt, amit elvonnak, ami ugye egy közel 4 milliárdos nagyságrendű összeg, akkor mínusz 1,2 milliárd forint az állami támogatás, amit Budaörs az állami feladatok ellátásához kap. Ezt azért tudni kell és érezni kell. Mi mindig azt szoktam mondani, ha ezzel kapcsolatban kérdeznek, hogy természetesen én egyetértek azzal, hogy az államnak van kötelezettsége, nevezetesen olyan szempontból van kötelezettsége, hogy olyan területeken, ahol a települések nem tudják, nincs elég forrásuk a feladataikat ellátni, ott ehhez biztosítson forrást. De azt, hogy a törvényeket megszegve elvonjon törvénytelenül önkormányzatoktól forrásokat, arra viszont nincs lehetősége. Tehát Budaörs el tudna működni csak a saját bevételeitől, egyetlen fillér állami támogatás nélkül, és hát hozzáteszem, hogy Székesfehérvár kormánypárti polgármestere még az előző évben elmondta azt, hogy legalább a felére kellene csökkenteni, de többször fölmerült, hogy ezt az intézményt meg kellene szüntetni. Én azzal is ki tudok egyezni, hogy még egyszer mondom, ne kapjon az önkormányzat, tehát az az összeg, amit kapnánk, az a 2 milliárdot meghaladó összeg, azt ne kapja meg az önkormányzat, de ne vonjanak el semmit, és akkor az önkormányzat, a város tud működni a saját bevételeiből. Ugye ebből az következik, amit mondtam az imént, hogy a bevételeink jelentős része az az adóbevételekből származik. Tulajdonképpen alapvetően abból gazdálkodunk, és ebből is a helyi iparűzési adó az, ami biztosítani tudja az itt élők számára azt, hogy a különböző ellátásokhoz hozzá tudjanak jutni, legyen a szociális ellátás, óvodai, bölcsödei elhelyezés, már az iskolát nem mondom, bár az iskola működtetéséhez ennek ellenére az önkormányzat 100 milliós nagyságrendben járul hozzá, mert ugye az állam ott nem látja el megfelelően a feladatát, ezért a bérekhez adunk támogatást, egy ösztöndíjrendszeren keresztül, illetve különböző programok finanszírozására épp az iménti testületi ülésen döntött a képviselőtestület, hogy mely intézmények, mely alapítványai milyen összegben, mint egy 50 millió forintos nagyságrendben, és ehhez képest még további 30 milliós összeg az, amit különböző más célok mentén az iskoláknak biztosítunk. Ez is az állam feladata lenne, de ahhoz, hogy fennmaradhasson az a minőség, legalább megközelítően, ami korábban volt, ahhoz erre szükség van. Tehát látszik az adó bevételekből, hogy volt egy ilyen kis hullámvölgy, alapvetően a Covid időszaka alatt, persze ennek is volt egy oka, ugye az állam ugyan nem adott a Covid időjeiben az önkormányzatoknak kiegészítő támogatást, ellenben feladatokat igen, de legalább úgy támogatta a kis és középvállalkozásokat, hogy elengedte. Mit engedett el? Nem az államnak fizetendő adót, hanem a helyi önkormányzatnak fizetendő helyi iparűzési adó 50%-át. Hát így módon jelentős kiesések mutatkoztak, bár hozzáteszem, hogy nagyon sok olyan cég volt, aki azt képviselte, hogy ő van annyira lokálpatrióta, hogy ő inkább akkor is befizeti az önkormányzatnak az egész adót, mert számára fontos az, hogy a környezete milyen, hogy működik a település. A vállalkozások száma is, ugye nyilván az előbb elmondottakból a Covid idejében azért nagyon sok vállalkozás szűnt meg, de most visszaemelkedett erre a 6700-as szintre. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a bevételeink gerincét a jövőben is az itt működő vállalkozások fogják biztosítani. És hát ezen belül nagyon fontos a nagy adózók helyzete, bár hozzáteszem, hogy ha azt nézzük, hogy 12 milliárd körüli a teljes adóbevétel a helyi iparűzési adóból, akkor ha megnézzük azt, hogy a nagy adózók ebből 7,5 milliárdot
fizetnek be az önkormányzatnak nagyságrendileg. Azért nagyon fontosak a kisebb cégek, a kisebb működések, kisebb bevétellel működő, kisebb adófizető képességű cégek működése is a városban, hiszen azért az az 5 milliárd forint is nagyon fontos, ami őtőlük befolyik. De hát azért látható itt is, hogy a 2020-21-es év az egy kicsit szerényebb volt, de aztán a 2022-es az már egy jelentős növekedésnek indult. Van ennek egy érdekes oka, ugye egyfelől hát az infláció is belejátszik abba, hogy a kereskedelmi és szolgáltató cégeknél az árbevétel nő. Ez nem biztos, hogy azt jelenti, hogy több dolgot vásároltunk, hanem azt jelenti, hogy a megemelkedett árak miatt többet fizettünk a boltban, és ugye az árbevétel arányos a iparűzési adó, ezért az önkormányzatnak is nyilvánvalóan emiatt több bevétele van. Persze hozzáteszem, hogy a szociális oldalon meg több kiadása, erről majd beszélek a későbbiek során, hogy mit igyekszünk itt ennek kapcsán tenni, hogy ne maradjon senki ellátatlanul a településen. A kiadások hogyan néznek ki? Nagyjából ugyanazt a hullámvölgyet látjuk, a 20-as, 21-es évben, és aztán egy erőteljes növekedés, és az érzésem az, hogy az idejében egy jóval nagyobb növekedést fogunk tudni produkálni. Nem tudtunk túl sokat fejleszteni a COVID, illetve az egyéb problémákkal küzdő évek során. Nagyon aggódtunk attól az elvonások növekedése, és a kialakult gazdasági helyzet, infláció és egyebek kapcsán, ugye, hogyha meghallgatja valaki azt, hogy Matolcsi mit mondott, ugye a jegybank elnöke a magyar gazdaságról, ilyen kritikát, ilyen szigorú kritikát még ellenzéki politikustól sem nagyon hallottam, hogy milyen módon fogalmazott arról, hogy a monetáris politika és a költségvetési politika mennyire ellentétben volt, és hogy mennyire, mekkora hibák történtek. És ugye az infláció az egekben van, az államháztartási hiány az egekben van, és ezért aztán mi nagyon óvatosan igyekeztünk tervezni, és az elmúlt 2-3 évben szerencsére nem csak hogy túléltünk, de tudtunk képezni az óvatos tervezés mentén fejlesztésre forrásokat, amikből nagyon komoly adósságaink vannak. Hát ugye egy ekkora települést ennyi intézménnyel fenntartani, működtetni, ahhoz nagyon sok pénz kell, és ugye az itt dolgozóknak is az infláció ugyanúgy problémát jelent, tehát a bérekhez is nem csak a dologi kiadások növekednek, hanem a bérjellegű kiadások is. Ennek megfelelően, ahogy mondtam, az idei évben az elmúlt 3 év viszonylag szerényebb fejlesztése mentén mintegy 4 milliárd forint lesz az, amit tudunk beruházásra fordítani, felújításra 810 millió forintot, és van további 1,6 milliárd fejlesztési céltartalék, ami többek között a pályázaton elnyert óvoda építéshez szükséges. Ugye azt látjuk, hogy ma már mindenki napi árat ad, nagyon nehéz olyan közbeszerzést lefolytatni, ahol biztosan, stabilan, vagy ha igen, akkor nagyon magas áron kap ajánlatot bárki, és itt nem csak önkormányzatokról van szó, mert hogy bizonyos árucikkekre, basra és egyebekre nem lehet hosszú távra tervezni az árakat. De mégis azt mondom, hogy ez a 6,2-6,3 milliárd forint, amit idén ilyen célra tudunk fordítani, ez nagyon jelentős és nagyon fontos, és ez nagyon alátámasztja azt a korábbi évek óvatos tervezését, mert ha az nem lett volna, akkor egy olyan 5-600 millió forintnál nem lett volna több fejlesztésre idén, ami egyébként nulla. Az körülbelül olyan, mint egy családi költségvetésben, hogy kicseréli az árat, ha elromlik, de a kulcsot már nem, vagy a kilincset már nem, arra már nem futotta volna. Tehát azért itt egy ilyen település működtetése egy nagyon komoly üzem, nagyon sokrétű és nagyon sokféle feladatot kell ellátni. És ahogy mondtam, mindent igyekszünk megtenni annak érdekében, hogy bevonjunk más forrásokat is. Ebben a fejlesztésben is nagyságrendileg 1 milliárd forintnyi Európai Uniós forrásból származó pályázati összeg szerepel, és ugye az egyik, a legnagyobb tétel ebből a pagonyóvoda, amihez az a bizonyos fejlesztési céltartalékba elhelyezett összeg is valószínűleg szükséges lesz annak érdekében, hogy ezt tényleg meg tudjuk valósítani. Nagyon remélem, hogy nem fog semmi közbe jönni olyan, amit erőre nem lehetett kalkulálni, és ez meg fog tudni valósulni. Az összes többi oktatási intézménye a városnak már olyan szinten felújított, sajnos az elvett iskoláink is, ami egyébként európai mércével mérve is nagyon előremutató. Van egy olyan projekt, ami
ami az élhető település nevet viseli, a fenntartható közlekedés fejlesztési tevékenység megvalósítására. Itt többféle, több terület van, amivel ez foglalkozik, és ezzel kapcsolatban egy kutatás is történt, aminek a feldolgozása gondolom folyamatban van, és annak alapján aztán a következő lépéseket is megtesszük. Ugye nyilván a városon belüli közlekedés és közlekedési szokások, persze itt mindig elmondom, amikor közlekedésről beszélünk, hogy az előváros a vasút, az kb. 32 éves adóssága a magyar államnak, független attól, hogy éppen milyen vezetése volt az országnak. Megígérni mindenki megígérte, csak még nem láttunk belőle semmit. Mondjuk kisvasutat igen, de azzal nem lehet sokra jutni. A Csicsergő óvoda és a Bercsényi Zsuzsanna, a magyarul a városi könyvtár is meg fog újulni. Emellett egyébként nagyon sok helyen tervezünk energiakorszerűsítést, ideértve ugye az uszoda sportcsarnokot is, aminél télen csomó olyan új munkálatot, ami az akkor egekbe szökő energiák miatt térre időzítettünk, mert így legalább ezeket meg tudtuk csinálni, és nem a szezon idejében történt ez, ugyanakkor 200-300 millió forintos nagyságrendű energia megtakarítást is jelent ez, de ezzel együtt mind a sportcsarnokon belül, mind a tetejére napelem, napkollektor elhelyezését tervezünk annak érdekében, hogy próbáljunk az energia kapcsán a kiadások nem csak az árak miatt, hanem azért, hogy kevesebb energiát fogyasszunk. Ennek persze van környezetvédelmi vonatkozása is, meg költségvetési vonatkozása is. Azt gondolom egyébként, hogy az a helyzet, ami az energia területén kialakult, mindenki számára elgondolkodtató és előtérbe helyezi azt, amire korábban sokszor sokan legyingettünk, hogy korszerűsíteni az ingatlanokat, hogy alternatív energiához fordulni. Úgy tűnik, hogy most már a szélenergia is, bár ez nem lakosságot érint, zöld utat kap végre majd, és azt hiszem, hogy ez, ha úgy tetszik, egy pozitív vonatkozás környezetvédelmi szempontból, az ára persze azért addig nagy lesz mindazoknak, különösen akiknek ugye nehéz ehhez a forrásokat előteremteni. És ahogy mondtam, mi igyekszünk mindenféle külső forrásokat is bevonni. Ma láttam éppen egy Facebookos oldalon azt, hogy de hát mi is az a budaörs közösség, hogy nem is hallottunk róla, miért nem promózza egy kicsit a város. Tavaly ősszel indult el ez a program. Korábban is voltak kezdeményezéseink arra, nagyon igyekeztünk minden itt megtelepülő, különösen nagy cégekkel megállapodást kötni, mielőtt ők bármit is elkezdtek, hogy olyan fejlesztéseket is valósítsanak meg, amik nem csak az ő szűk érdekeiket, hanem az egész körzet, környék életét is befolyásolják. Ugye értek minket korábban kritikák azért, hogy a vállalkozók érdekeit nézzük, egy fenét, hát azt nézzük, hogy a vállalkozások munkahelyet teremtenek. Itt Budaörsön gyakorlatilag a leghamarabb szűnt meg a rendszerváltás utáni munkanélküliség, bevételt generálnak, látható volt a korábbi posztokból, és hát szolgáltatást is bővítenek, tehát mindenképpen az, hogy a gazdaságot, egy olyan hátteret teremt egy település, amivel saját magát fent tudja tartani, ez egy hosszú távú befektetés. De ezzel együtt nagyon fontos az, hogy nem csak a költségvetésből. Európai példák vannak, ebben is részt vettünk uniós projektben, olyan városokkal, mint Milánó, Nantes, és lehetne még sorolni a településeket, nagyon megtisztelő volt, mert talán mi voltunk a legkisebb település ezek között, hogy hogyan lehet úgy működtetni egy települést, hogy a gazdálkodó szervezetek, a civil szervezetek is részt vegyenek a közösségi problémákban, magyarul a társadalmi felelősségvállalásért legyenek elkötelezettek. És nagyon jó példákat lehetett látni. Például volt olyan az egyik településen, hogy egy olyan, ez viszonylag nagyobb cég, amelyik élelmiszer, ha jól emlékszem, Pékáru volt a fő profilja, foglalkozott, elvállalta azt, hogy a településen az összes rászorultnak egy éven keresztül ő biztosítja ingyen ezt az ellátást. Ez a budaörs közösség azért jött létre, nem megkötve azt, hogy ki milyen módon és milyen, tehát miben kíván részt venni, és ahhoz milyen összeget kíván mozgósítani. Próbáljunk minél többet beszélgetni arról, hogy
ők milyen problémákat látnak, a városnak milyen problémái vannak, a különböző civil szervezetek, amelyek nyilván egy-egy érdekközösséget képviselnek, nekik milyen problémáik vannak, és ebben működjünk együtt, oldjunk meg közösen, vonjunk be olyan forrásokat, amelyek lehetővé teszik azt, hogy ne csak költségvetési, van egy másik oldala is ennek, amellett, hogy egyébként forrást von be, de akik egy ilyenben részt vesznek, azok sokkal inkább kötődnek utána az adott településhez, az adott problémához, tehát, és létrejön egy olyan, tényleg egy olyan valódi közösség, ahol az együttműködés és a kapcsolatok azok segítenek a jövőben. Hogy milyen konkrét példákat lehet ezzel kapcsolatban fölhozni, nagyon érdekes, hogy az első ilyen beszélgetés kapcsán kiderült, hogy van egy cég, ez a Bamatek, amelyiknek kevés olyan munkavállalója van, akinek megfelelő informatikai és ilyen robotikával kapcsolatos képzése van. Miközben az IJS gimnáziumban, amíg az önkormányzat volt a fenntartója, ilyen képzés volt. És akkor ők felajánlották azt, hogy ez egy teljesen racionális dolog Nyugat-Európában, amelyik ugye, mint tudjuk, hanyatlik mostanában. Ez egy bevett gyakorlat, hogy megteremtik a feltételeket ahhoz, hogy majd legyen saját maguknak munkavállalójuk, és ezzel mindenki jól jár. Az IJS-ben újraindult ez a képzési forma, és lehet, hogy azok a diákok, akik most ennek a programnak a keretében ezt tanulják, később ennek a cégnek lesznek a munkatársai, de ha nem, akkor is egy jó reklám a cégnek, és ez a mindenki nyer win-win kategória. Az IKEA például, akik szintén csatlakoztak a budaörs közösséghez, fölajánlott egy 1 millió forintos berendezést ugye a budaörsi tanoda, amelyik most már országos hírt szerzett a rendezvényeken való részvételével, a Provanogasso különösképpen ugye ez a kulturális egyesületük révén 1 millió forint támogatást kaptak, hogy az új, most már nagyobb és jobb lehetőségeket biztosító helyüket be lehessen rendezni. A IKEA szintén elindított egy könyvcsere programot, minden budaörsi óvoda kapott egy könyvespolcot az IKEA-tól és néhány mesekönyvet, és hát egy nagyon komoly tétel a rakautó támogatása. Az ügyeleti rendszer, amiről egyébként a képviselőtestület most döntött, azért fontos, hogy mindenki tudjon arról, de sokat látom a közösségi oldalokon, a budaörsi oldalon is, teljes joggal mondják sokan azt, hogy katasztrofális az egészségügyi ellátás. Ez így igaz. Csak nagyon sokan nem tudják a hátterét. De a Covid időszak alatt az orvosokat belevitték egy olyan helyzetbe, hogy dönteniük kellett, hogy a közszolgálati szerződést aláírják-e, és ha aláírják, akkor onnantól kezdve olyan kötöttségeket vállaltak volna, amit ők, miután nem katonák, nem szívesen tették meg, ezért nagyon sokan kimentek a magánszektorba. Nagyon nehéz orvost találni, és az egészségügyi központ szolgáltatásainál is azt látjuk, hogy az az óraszám, amit az állami, tehát az OEP finanszíroz, mert ugye elvileg a mi általuk befizetett pénzek alapján kellene, hogy mindannyian kapjunk azonnal megfelelő egészségügyi ellátást, az bizony nem fedezi az ellátást. Ezért különböző olyan tevékenységeket kell folytatni, ezt az egynapos sebészetnél teszik, amivel a finanszírozási háttér megteremtődik. Ha államosítják, akkor ugyanaz fog történni, mint az oktatásnál. Pontosan ugyanaz fog történni. Attól soha nem lesz semmi jobb, hogy központosítják, attól lesz jobb, hogyha a megfelelő finanszírozási feltételeket biztosítjuk. Attól nem lesz több orvos, nem fognak többen hazajönni, hogy állami fenntartású lesz a településeken működő ellátás. És az ügyeleti ellátásnál ugyanez a helyzet. Az ügyeleti ellátást is meg akarják szüntetni. Budaörs Török Bálint kormánypárti vezetésű település, Elek Sándorral a legnagyobb egyetértésben vagyunk abban, és ugye mondtam neki, hogy Sanyi, neked kellene megírnod ezt a levelet az államtitkár úrnak, hiszen mégiscsak egy kormányteli polgármesternek csak nem gondolják azt, hogy itt politikai szempontok vannak. Mi azt látjuk, hogy egy csomó esetben, ha nem lenne az ügyeleti rendszer, amiben 24 órában egyedülálló módon egyébként az országban, mint gyermekorvosi, mint felnőtt ellátást biztosítunk, tehát akkor nagyon sok baj történhetne, és ezt meg kell előzni azzal, hogy ez a szolgáltatás működjék. Különösen akkor, hogyha tényleg átalakul teljesen a szakorvosi ellátás. Úgyhogy mi nagyon szeretnénk, ugye nyilván önkormányzatnak ebben finanszírozási hátteret is kell biztosítani, de hogy ez a szolgáltatás megmaradjon, és hogy
Így érzik ezt egyébként az itt működő cégek, hogy a rakható egy 30 millió forintos szuperfelszereltségű, hát a képen látszik, hogy ki lehet mondani, BMW ügyeleti autót biztosított, kifejezetten arra a célra, hogy az ügyeleti ellátásnak meglegyen a megfelelő technikai háttere. És egyébként nagyon érdekes volt, ugye jött a karácsony, és a legnagyobb dilemmában voltunk, senki nem tudta, mi se tudtuk, hogy hogyan fogunk számolni az energiaárakkal. Hozzáteszem, hogy érdekes módon, amikor korábban folyamatosan arról beszéltem, bármilyen médium megkeresett, hogy ez teljesen elképesztő az, hogy egy országon belül egy iskolában Budaörsön, egy iskolában a Szabolcsban, vagy egy település önkormányzat intézményében az ország különböző részén eltérő áron adják az energiát. Ez nem tartható fenn. Akkor mindenféle csúnyákat mondtak rólam, már azért hál' Istennek ebben a kérdésben a dolog az a helyére került, tehát most már kiszámítható fixáron lehet hozzájutni, de a karácsonykor ez még nem látszott. És ugye itt voltunk, hogy a díszkivilágítással kapcsolatban kétféle hibát lehet elkövetni, nagyon drága az energia, önkormányzat ezt mégis megcsinálja, akkor miért pazarolják a pénzt? Ha nem csinálja, akkor meg, na persze, erre már nem is futja a leggazdagabb város, hogy nem tudja ezt megoldani. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy teszünk egy próbát. Megkerestük a cégeket, és mit ad Isten? Rengetegen csatlakoztak hozzá, így a vállalkozók pénzéből, ha úgy tetszik, közösségi karácsonyi díszkivilágítás és karácsonyfa díszek kerültek ki a különböző pontokon a városban. És akkor a szociális ellátásokra talán már az elején utaltam, hogy egyfelől az energiaárak növekedése, másfelől az a élelmiszerárakban mutatkozó most már hát 40% körüli, tehát nagyon-nagyon durva infláció, az azért nagyon sokakat megérint. Mondják, hogy Budaörs gazdag település, és én erre azt szoktam mondani, hogy kétségtelen, de az itt élők jómódúsága még nagyobb szakadékot jelent a nehéz helyzetben élők és a megfelelő anyagi körülmények között élők között, és nagyon sokan vannak, akik bizony ebben a helyzetben nem tudják finanszírozni a saját kiadásaikat, ezért most már második lépcsőben emelte az önkormányzat mind a rendkívüli települési támogatás, mind a gyermekvédelmi támogatás, temetési támogatás, méltányossági temetési támogatás és a gyermekétkeztetési díjkedvezmények olyan jövedelmi határát, mert ugye ha nőnek a kiadások, akkor ha valakinek a jövedelme nem emelkedik, akkor muszáj ehhez igazítanunk, tehát tágítottuk azt a lehetőséget, hogy ehhez hozzá lehessen férni, és természetesen magát a támogatási összeget is növeltük, igyekezve arra, hogy valóban a városban senki ne kerüljön olyan helyzetben, mert bizony, hát azért vannak olyanok, akiknek eddig is gondolkodniuk kellett, hogy a gyógyszer és az élelmiszer közül mi az, amit, melyikből mit hagyjanak ki. Most ugye bejött mellé még az energiaár, szóval vannak nagyon sokan, akik nehéz helyzetben vannak, és ebben az önkormányzatnak segítenie kell. Úgy tűnik, hogy ezt kívülről is értékelik, mert mind az önkormányzat, tehát ez a város polgárai felé való tevékenysége, mint pedig a polgármesteri hivatal elnyerte a családbarát szolgáltatóhely és munkahely címeket, amire joggal lehetnek azok a munkatársaink büszkék, akik ezen a területen dolgoznak. Ugye az egészségügy területéről már egy kicsit belevágva a közepébe korábban beszéltem, tehát döntöttünk már egy ízben arról, sőt ez most már a második lépcső volt, hogy az egészségügyi központ által működtetett ügyeleti ellátáshoz a kieső finanszírozást, mert ők magasabb áron kapják, mert mint cég működnek az energiát, ezt az önkormányzat biztosítsa, és természetesen az ügyeleti ellátásról, ahol ugye a mentőállomás látszik, de alapvetően ugye nem ők látják el, erről már beszéltem, úgyhogy azt nem ismétlem meg, hogy ez az ellátás az állam szerint hogyan lehetne megoldandó, amire egyébként szakmai körök azt mondják, hogy ez totális kudarc lesz. Mi nem szeretnénk megvárni ezt a kudarcot, ezért a mai ülésen arról döntött a testület, hogy mi meg kívánjuk tartani, hogy sikerül, hogy megtiltják-e nekünk, hogy működtessünk ügyeleti ellátást, azt majd kiderül a jövőben, az egy érdekes fordulat lesz. És igen, hát ez gyakorlatilag azt hiszem, hogy elmondtam mindent az egészségügyi részről. Hál' Istennek túl a járványon újra élethetnek azok a kulturális élet,
szabadidő eltöltés, olyan programok, ahol találkozhatunk egymással, ahol kikapcsolódni lehet. Ehhez kapcsolódik egyébként, hogy a művelődési ház pályá, tehát ugye ott 5 éves kinevezés volt, az lejárt, azt megismételtük, és a vezetőnő újabb öt évre kapott a vezetői állásra megbízást. A Latinovics Színház igazgatói pályázata az most fog lejárni. Itt egy nagyon érdekes helyzet van, mert lehet, hogy nekem nem szabad dicsérnem államtitkárt, mert egy testületi ülésen elmondtam, hogy én még ennyire korrekt, a jelenlegi kormány ennyire korrekt, hogy mondjam, tárgyalásán nem vettem részt, aki ezért felelős volt az államtitkár, azzal tényleg a lehető legjobban mindent őszintén nyíltan meg lehetett beszélni, és ő azt mondta, hogy ő adnak a híve, hogy az önkormányzati fenntartású intézmények, ahol szerződéssel az állammal közösen látjuk el ezt a feladatot, ott ugyanakkor a összeget kapjanak, mint amennyit az önkormányzat erre ráfordít. Elő is készítette a szerződést, és hát a legnagyobb szomorúságunkra hétvégén olvastam a hírt, hogy lemondott, és aztán kaptuk a levelet, hogy hát annyit nem fog az önkormányzat kapni. Azt nem tudom, azóta megkaptuk, hogy ki fog részt venni a pályázat elbírásában. Jó, akkor az megoldódott, mert az is húzódott. Szóval hát itt is vannak változások. Reméljük, hogy a színház működését, ami most már azért olyan színvonalon működik, hogy a Fehérvári Színház vett meg előadásokat? Jól? Igen, szóval, hogy, szóval van húzása a színháznak, hogy ha szabad így fogalmazni, sokan járnak a fővárosból és a környező településekről is az előadásokra. Lesz idén Budaörs Fesztivál, és ahogy korábban ez megszokott volt, május 10 és 14 között, 14-e között lesz, és hát nagyon, ugye Selmeci Ágnes a programigazgató, most is idén is arra törekszik, hogy minden korosztály számára, minden ízlést kielégítve mindenki tudjon találni magának olyan rendezvényt, ami számára szerethető, vagy ahol jól érezheti magát, és akkor lesz megint egy olyan hétvégénk, ahol a szabadságutat lezárjuk. És hát természetesen a civil szervezeteket, ahogy eddig is, most is támogatjuk. És hát remélem, hogy mindezek azért alátámasztják azt, hogy a város igyekszik mindent megtenni azért, hogy az itt élők megfelelő körülmények között, megfelelő szolgáltatásban részesüljenek. És hát ugye a szokásos záró diagram azt mutatja, hogy hogyan ítélik meg a helyzetüket a Budaörsön élők, hogyan viszonyulnak a településre, szeretnek-e itt élni. Nekünk 2%-ért nagyon kell küzdenünk, ők azok, akik nem szeretnek itt élni, 24% szeret, és ezen túlmenően 74% nagyon szeret itt élni, azért ezek nem rossz mutatók szerintem, de törekedni fogunk arra, hogy a piros is, a zöld is, a kék javára kisebb legyen. Köszönöm szépen a figyelmet, és akkor... Az első témacsoport a humán szolgáltatások címszót viseli, az egészségügy, szociális, gyermekjóléti, kulturális szolgáltatások, köznevelés és sport alfejezetekben lehetséges. Itt, ha jól látom, egy felszólalási jegyet nyújtott be Tóth Anna, és ő az, akire utalt jegyző úr, hogy akkor majd a második témacsoportban is lesz a település üzemeltetésre is vonatkozóan, úgyhogy itt most azt kérem, hogy az első téma csoporthoz tartozó javaslatot fogalmazza meg. Lehetett olvasni a közösségi médiában is, és a szülők kaptak levelet, hogy a tankerület nem engedélyezi szeptember 1-ig az IJ-es gimnázium úszodájának a megnyitását, ami egy rendkívül érzékeny dolog, mert a gyerekek úszó tanfolyamra járnak oda. Ez az egyik, de mondjuk ezt már novembertől hozzá lehetett szokni, hogy nincs, majd szeptemberben folytatják az úszást, de ott rendesen vannak nyári táborok. Na most azon túl, hogy azt is olvastam, hogy a tankerületek 14,4 milliárd forint rezsitámogatást kaptak az államtól, teljességgel felháborítónak és értetlennek tartom, ugyanakkor teljesen tisztában vagyok azzal, hogy ez semmi másra nem irányul, mint sem, hogy a kevéssé vagy egyáltalában nem tájékozott nagy közönséget az önkormányzat ellen hergelje. Mert ugye egy önkormányzat területén lévő intézményben nem lehet elvinni a gyereket úszni, akkor nyilván egy felelős találnak ez az önkormányzat. Ami megint csak nem tetszett, hogy a szülők kaptak egy olyan instrukciót, hogy írjanak levelet. Minél többen írjanak levelet a tankerületnek, ami a szereplőket ismerve számomra egyrészt ugye ez a lehetetlen küldetés, másrészt
etikai problémákat is felvet, viszont egy dolgot nem tudom, hogy nyitott kapukat döngetek-e, de esetleg el lehetne gondolkodni, amennyiben természetesen az illetékesek erre igényt tartanak, vagy szeretnék, hogy ha amennyiben ugye április 1-én megnyílik a városi úszoda, mert a városi úszoda megnyílik, nyilván oda bepakolni már úszótanfolyamokat nem igen lehet, de nem is ez a gond, hanem hogy esetleg nem lehetne megteremteni annak a lehetőségét, hogy ha az oktatók szeretnék és vállalják, a megfelelő bérleti díj ellenében legalább a nyári táboroknak helyet adjanak, tehát hogy bővíteni lehessen a nyári táboroknak a mennyiségét, hát a gyerekek befogadandó gyerekek számát, mert ezt nagyszülőként is átélem, hogy ez komoly gondot jelenthet, és viszont egy nagyon komoly segítséget akkor, hogyha az önkormányzat és az uszoda ebben segítséget tud nyújtani. Igen komoly problémát okozott nekünk is ez a Jézs Gyula Gimnázium tanúszajdának a bezárása. Azt el kell mondanom, hogy az első meglepetést a tankerület vezetésétől úgy kaptuk az első bezárásról, hogy holnap után bezár az uszoda. Tehát semmiféle egyeztetés az önkormányzattal, semmilyen közös esetleg megoldás keresése nem volt. Akkor ez ellen tiltakoztunk, mire válasz az volt, hogy jó, akkor egyeztetünk, akkor 2 hét múlva fogunk bezárni, és 2 hét múlva valóban bezárt az uszoda. Meghatározott ideig, tehát most tavasszal kellett volna kinyitni, most kaptuk megint a hírt, hogy mégsem ebben a tanévben már nem fog kinyitni, nem tartjuk elfogadhatónak ezt a megoldást. A tankerület igazgatóasszonyának írt levelünkben egyrészt felszólítottuk, hogy a vagyonkezelési szerződés szellemének és keretén belül foglaltaknak megfelelően járjon el, tehát neki a vagyonkezelésbe vett ingatlant, ami az maga az épület, illetve ennek tartozéka az uszoda, üzemeltetnie kell. Erre felhívtuk a figyelmet. Az volt a válasz, hogy még ők meg is nyitnák, csak a Klebersgerz központ az, amelyik nem engedi. Kértük, hogy járjanak el a központjuk irányába, hogy a vagyonkezelési szerződés kereteinek megfelelően nyissák ki az uszodát április 1-től, teremtsék meg a lehetőséget a fizikailag is az uszoda kinyitására. Azért annyira biztosak nem vagyunk, hogy sikerül elérni náluk ezt az eredményt, ezért a BTG-vel egyeztettünk, hogy erre az időszakra, ahogy ők kinyitnak áprilistól, úszósávokat is biztosít a BTG a gyerekek, illetve a használók számára. Azt pedig meg fogjuk vizsgálni, hogy a nyári táborok, amit egyébként a BTG is szervez ilyen úszótáborokat, hogy tudja bővíteni ezt a lehetőséget. Azért a Tammedence és a Nagymedence is korlátozott területtel áll rendelkezésre, de egészen biztos vagyok benne, hogy tudunk olyan plusz a BTG-vel együttműködve olyan helyzetet teremteni, hogy amennyiben nem járunk sikerrel a tankerületnél, mert azért nem mondtunk le véglegesen róla, de amennyiben nem, akkor a városi úszodába fogjuk tudni ezt a bővítést végrehajtani. Mihály, még egy dolog, egy számot légy szíves mondjál még, mert egy pillanat, egy számot mondjál még légy szíves, hogy összesen, ugye amióta az állam átvette az oktatási intézményeinket, mert ugye az önkormányzatnak, amíg ő volt a fenntartó, kötelezettsége volt, hogy az amortizációnak megfelelő összeget az adott intézmény felújítására, rendben tartására fordítsa. Mekkora az az összeg, amit városi szinten kiloptak Budaörstől? Ez az átadás pillanatában, amikor átadtuk a vagyoneszközeinket vagyonkezelésbe, ennek az amortizáció 190 millió forint volt. Az azt jelenti, hogy 6 éve, most 6. befejezett éve, ugye ott vannak a vagyonkezelésbe, az évente ennek a közel 200 millió forintnak, tehát 1 milliárd forint feletti összeget kellett volna ráfordítani az iskoláinkra. Ezzel szemben töredékét, 10 milliós nagyságrendű összegeket költöttek rá. Ezt minden évben kifogásoljuk, minden évben jelezzük, hogy nincs meg a vagyonkezelési szerződésben rögzítettek. Tehát milliárd fölött van az, amivel kvázi tartozik
az önkormányzatnak a tankerület, hisz ezzel a saját vagyonunk csökkent értéke jelentkezik. Amit még hozzá szeretnék tenni ehhez, mert én is egy riport kapcsán szembesültem azzal, a riportot készítő kérdezi tőlem, hogy polgármester úr mit gondol arról, hogy amikor az I.S. gimnázium úszodáját bezárták, ezzel egy időben budakeszi központi támogatásból tanúszoda épül, amit nyilvánvalóan fognak üzemeltetni a tankerület részéről. Én ott meglepődtem, és egyébként szerettem Budakeszit, és az önkormányzattal sincs semmi bajom, csak amikor a prezentációban elmondtam, hogy azzal nincs gondom, amikor elmaradott térségeket támogatnak. De amikor ilyen anomália lehet pár kilométeren belül, azért az mégiscsak utal valamire, ami nem túl szerencsés. Jó, szerintem ezt a kérdést körbejártuk. Az a kérdésem, hogy ebben a témakörben, a humán szolgáltatások témakörben és az alatt felsoroltakkal kapcsolatban van-e bárki, aki hozzá kíván szólni? Ha nincsen, akkor rátérünk a kettes témakörre. Ez a település üzemeltetés és közbiztonság. Itt lehet közvilágítás, közutak, közparkok, közterületek, parkolás, gépjárműforgalom, közösségi közlekedés, temető, termelői piac és vízellátás kérdésében. Itt három hozzászóló jegyünk van. Tóth Anna akkor tudja folytatni itt a füves területeken átvezető utak, gondolom, skandináv mintára. 81-ben költöztem ide, a Patkó utcába, és akkor még minden föl volt túrva, de akkor is volt egy feelingje a lakótelepnek, és 99 után 22 évig bent éltem az Ófaluban, és amikor visszajöttem, akkor egész egyszer nem akartam hinni a szememnek, hogy itt minden virág, itt minden fű, és skandináv mintára, például a Patkó utcai buszmegállótól, igen, föl egészen a parkolóig, a kis padokkal, meg mindennel ellátott utak vezetnek, és létesült még egy ilyen út, ami még nincsen kikövezve, de hát ha lesz annyi, nem gondolom nem kellenek ez milliók, de nem turkálok senkinek a zsebében nyilvánvalóan, hogyha az ellenkező irányban leszállunk a Patkó utcai buszmegállónál, tehát a végállomás fele, és elindulunk a Szivárvány utca 8 fele, én a Napsugársétány 2-ben lakom, ott a Szivárvány utca 8 mellett letapostak egy ilyen járatot a füvön, aminek azért van értelme, mert nincs járda. Tehát, hogyha én el akarok jutni a megállóból a házhoz, ahol lakom, a Napsugársétány 2-be, akkor le kell mennem az úttestre. És ott van egy nagyon széles fűsáv, gyönyörű szépen kitapostuk már, tip-top az egész, átvezet a másik járdára, és onnantól már tiszta lábbal lehet tovább jutni, és arra gondoltam, hogyha marad valami kis apró pénz, akkor esetleg erre lehetne figyelmet fordítani. Egyébként pedig azt kell mondjam, hogy a lakótelep az valami elképesztő, hogy az tényleg milyen jó lett, megváltozott minden, de még a közös képviselő intézménye is ahhoz képest, ahogy én 1981-ben ebben találkoztam, és hát nem utolsó sorban azt is megemlíteném, hogy micsoda óriási nagy dolog, hogy megtörtént a panelprogram, ezt a saját zsebemen érzem, úgyhogy köszönöm szépen, és akkor ezt vetem föl. Köszönöm szépen, hogyha viccelni akarnék, akkor azt mondom, hogy most az elmondottak alapján a fűre lépni tilos táblát megsértő, hogy szólunk a közterület felügyeletnek, de inkább a Mihálynak szólok, és akkor szerintem ő fog megmutatót mondani. Köszönöm szépen. Mint ahogy tetszett mondani, ezzel mi élünk, ezzel az úgynevezett skandináv módszerrel egyébként több esetben is. Kivételt az képez, amikor mondjuk egy 90 fokos járda kapcsolat van, és valaki még azt a 5-6-8-10 lépés sem hajlandó megtenni, hanem levágja a füvön keresztül, és akkor úgy taposnak ki. Azt nem szívesen támogatjuk, a zöld felület rovására azért igyekszünk minél több zöldet megtartani a lakótelepen. Ebben abszolút partnerek a lakótelepi képviselők is. Minden évben bejárjuk az év első negyedévében magát a lakótelep területét, és az összes jelentkező problémát föltárjuk, és az év hátralevő részébe meg is oldjuk. Ugyanez ebben az évben is megtörtént. Azt kell mondanom, hogy nyitott kapukat dönget, úgyhogy ebben az évben ezt meg is fogjuk tudni oldani. Köszönöm szépen. Csörgő András alsószállás vízellátása címmel parancsoljon. Közelmúltban megszűnt a tűzoltóság általi vízszállítás alsószálláson is, meg Frankhegyen is. A tűzoltóság honlapjára kiraktak egy magyarázatot, valami jogszabályra hivatkoznak, de nem konkrét jogszabályra, nem csak általánosságban.
erre lennék kíváncsi, hogy mi ez a jogszabály, ami megtiltja a tűzoltóknak a vízszállítást, illetve rövid időre született egy megoldás, hogy a BTG által üzemeltetett autó szállítsa a vizet a jövőben, de ezt két kanyar után elkaszálták. Erre is kíváncsiak lennénk, hogy mi az oka annak, hogy ez nem működhet. Szerintem van megoldás, de akkor műszaki ügyosztályvezető úr ezt elmondja. Egyébként a jogszabályra nyilván nem fogsz tudni választ adni, de az, hogy a tűzoltóság mit tehet, mit nem, ugye az állami, az a katasztrófavédelemhez tartozik, ők akarták volna csinálni, de aztán azt mondták, hogy olyan mennyiségű, hogy ezt ők képtelenek követni. Az önkénteseknek meg tényleg egy jogszabály megtiltotta, de nem fogom tudni fölidézni, jegyző úr. Nem pont most lépett hatályba már ez a jogszabály, most kezdték el alkalmazni. A hivatásos tűzoltóságnak ugye lett volna rá lehetősége, ők meg inkább a tűzoltásra koncentrálnak. Tudomásom szerint a BTG sose... Azt el fogja mondani, Mihály. De azt akkor a Mihály. Azt elmondja. Én csak a jogszabályi részre kérdezem, de ugye ezt nem tudjuk fejből, azért ennyire nem megy a jogszabály bebiflázás. Parancsolj, Mihály. Igen, valóban. Tehát nem csak az alsó szállás, hanem más területen is tapasztaltuk, hogy ahol nincs vezetékes víz, ott ez a vízszolgáltatás megszűnt. Ugye ahhoz, hogy ivóvízminőségű vizet szállítson valaki, ahhoz megfelelő kapacitású eszközre is van szüksége. A BTG nincs erre felkészülve. Ugyanakkor a BTG megtette azokat a lépéseket, hogy megkereste azokat a vállalkozót, akik ilyennel foglalkoznak, és egy együttműködési megállapodás sikerült kialakítani. Tehát fizikailag megoldható, van ilyen vállalkozás, amelyik vállalja a víznek a biztosítását, mi a vízvételi lehetőséget biztosítjuk számára, tehát nem kell messziről ide hordania, hanem itt a városból tud vizet venni, az elérhetőségét pedig a BTG ügyfélszolgálatán egy külön telefonszámon lehet elérni, külön bejelenteni, ha szükséges, most is meg tudom mondani, de a végén egyeztetünk, akkor ez a telefonszám adott. Nekem annyit mondtak az ülés előtt a BTG részéről, hogy pozitív visszajelzések jöttek ennek a szolgáltatónak a tevékenységével kapcsolatban. Talán még, mintha olyan is lett volna, hogy a két köbméter egy kicsit többnek tűnik, mint korábban tűnt, bár lehet, hogy a szolgáltatás maga drágább, viszont itt teljesen egyértelmű, hogy tiszta ivóvíz, megfelelő szállítóeszközzel, tehát ez olyan, ami bár őszintén szólva, hát én azt gondolom, hogy nyilván nem ezt hisszák, akik ezt megrendelik, hanem arra más módszer van, én is szoktam ezt alkalmazni, de hogy azért a megfelelő mennyiségű víz az így akkor rendelkezésre tud állni. A Kerekes Zsuzsanna felső szállás vízellátása kapcsán kért szót, gondolom hasonló lesz a történet. Igen, akkor parancsoljon. Én úgy tudom, és igazítsanak ki, hogy ha el vagyok tévedve, hogy a fővárosi vízművekkel van a város szerződésben, tehát a vezetékes ivóvíz szolgáltatását a fővárosi vízművek szolgáltatja Budaörs városának. Igen, és ismerve a város és az állam ellenállását, én, mint állampolgár úgy gondoltam, hogy vállalnám annak a költségét, jogi tanácsot kértem, és jogi tanácsadóm, aki az ország egyik legismertebb ügyvédje, azt lát benne fantáziát, lehetőséget, mert hogyha a vízműveknek van joga itt, és a joga a vízszolgáltatások kötelezettsége is van, tehát az a hivatkozás, hogy kapacitással nem bírja ezt a szolgáltatást, ez nem elfogadható, és én ezért perre vinném ezt az ügyet a vízművekkel szemben, és ehhez kérném majd a segítségüket, hogy ezt a pert elindíthassuk. A másik, ami a konkrét segítség, nagyon szépen köszönjük, mi fel is vettük ezzel a szolgáltatóval a kapcsolatot. Szerencsére belefértünk még a kapacitásába, de ennek ellenére egy nagy bizonytalanságot érzek a folyamatos ellátásban, mert hogy bírni fogja-e. És annak a lehetőségét kérném megvizsgálni, hogy addig is segítségre, amíg ez rendeződik azokon a helyeken, például a mi területünkön, ott a Sóvirág utca, Csalogány utca, Megy utca, ott, ahol az a parkoló van kialakítva a turisták számára, ott van egy tűzcsap, hogy nem lenne nem túl nagy költség szerintem, hogy ilyen közkútszerű valamit alakítanának ki, hogy legalább szűk keresztmetszet esetén vízhez jussanak azok kis mennyiségben is, de napi segítséget nyújtva. És szintén ez a jogszabály, nem tudom, hogy az én
jogi tanácsadom hogy tudja felvenni, esetleg valószínűleg lenne célszerű, hogy ő venné fel önökkel a kapcsolatot, hogy segítenék ezt a fővárosi vízművek ellen indított. Hát én azt hiszem, hogy ez alkalmatlan eszköz, de Mihály, parancsolj. Ez volt az első gondolatunk egyébként, hogy a fővárosi vízműveket kerestük meg, hogy ezt a szolgáltatást biztosítsa, pontosan azon okoknál fogva, hogy ő üzemelteti vagyonkezelésben a városnak a vízszolgáltatását, akkor őt kértük fel, hogy biztosítsa. A válaszunk nemleges volt, mert egyrészt kapacitás hiányra hivatkozva, eszközhiányra, hogy az a pár lajtoskocsi, amivel rendelkeznek ilyen célra, azok a meghibásodások esetén a vízbiztosítása azon a területen, ahol szolgáltatnak. Azt azért el kell mondani, hogy alsószállás, felsőszállás területe jelen pillanatban is mezőgazdasági terület. Tehát a mezőgazdasági területen a vízműveknek ilyen irányú kötelezettsége nincsen jelen pillanatban. Tehát nem lakóvezet ez a terület, de hát ezt ön is tudja, mindjárt tudják, akik ott élnek, akár lakó vagy életvitelszerűen is. A tűzcsapról való vételezés viszont a fővárosi vízművek honlapján az szerepel, hogy milyen módon lehet. Tehát átmenetileg maximum 2 hónapra megfelelő nyilatkozatok kitöltésével, szerződéskötéssel, tehát van erre mód, hogy valaki tűzcsapról vételezzen, mondom, átmeneti jelleggel és egy eléggé bonyolult, de a fővárosi vízművek honlapján ez megtalálható. Tehát ha valaki szeretne ilyen módon vizet venni, akkor ezt megkísérelheti náluk. A másik pedig én azt gondolom, hogyha eddig a önkéntes tűzoltóság bírta ezt kapacitással, akkor most hirtelen felbuzdulás van ott az, az ott lakóknál, hogy hát a holnap nem lesz, akkor gyorsan töltsük fel egyszerre mindent, mindenki. Tehát van egy ilyen felfutás ennek a szolgáltatás igénylésnek, de én azt gondolom, hogy be fog ez állni, hogy visszatér arra a mennyiségre, amit a saját tűzoltóink vagy az önkéntes tűzoltók végeztek, és akkor ez a vállalkozó fogja biztosítani ezt a hosszú távon is ezt a szolgáltatást, tehát nem kell félni ettől szerintem. Ugye azért a közkot ugye nem arra van, mint ahogy sok esetben tapasztaljuk, hogy autóval odállnak, ki pöckölik a közkutnak a nyomóját, és utána 50-100 literes kannákkal kvázi ingyen, térítésmentesen viszik a vizet saját felhasználásra. Tehát azért ezek a közkutak nem ilyen feladatra vannak, és ha jól értem, ilyenre tetszik kérni. Jó. Kérdezem, hogy van-e másnak még ehhez a témakörhöz? Parancsoljon, 3 perc. A polgármester úr és az üzemeltető úr mondta, hogy ugye ezek nem lakóterületek, az alsószállás meg a... Külterület mezőgazdasági. Igen, mezőgazdasági. Igen, ez a besorolása. Át lett minősítve, valamilyen lehetett választani 2 vagy 3 év vagy 5 éve, át lett minősítve, és azt szeretném kérni, hogy ivó, hát nem tudom, én úgy tudom, hogy át lett minősítve, és hogy ilyen helyeken, ahol lakunk most jelen pillanat, hogy ivóvizet nem lehet valahogy segíteni, vagy nem tudom, mert mindenki adott tanácsot, meg ugye mindenhová én is fordultam BTG-hez, ha jól mondom, a BTG azt hiszem a szemét, ugye a tűzoltókhoz is, mind a kettő adott személyre szóló tanácsokat, amit nem szeretnék most itt megosztani, mert nem szeretnék az ő problémájukat növelni, de az önkormányzatra is hivatkoztak, például a BTG is, hogy a BTG nem fog kapni akkor elég munkát, meg jobban fogják a munkát. Polgármester, ezt ők mondták, tehát, hogy... Ki mondta ezt? De mondom, nem akarom kirúgatni az állásából. Ilyen nincsen. Tehát itt ülnek ketten a BTG-től, igen. És ezt megértem. Szeretnék tudni, hogy ki az, aki ilyet mondta. Nem kapnak munkát. Jó, igen, de ez egy kis ember. Tehát ez egy kis ember, és nem a kis emberekkel. És azt kérdezem, hogy az önkormányzat ebben nem tud nekünk segíteni, mert ez nagyon nagy probléma. Én elváltam,
felköltöztem, ugye a kislányom jár hozzám. Volt egy időben, de ha ez meg lesz oldva, akkor a vízellátás valahogy meg lesz oldva, hogy tudjunk fürdeni, mosni, mosodába nem kell vinni a ruhát, meg ilyeneket. És az önkormányzat ebbe attól függetlenül, hogy azt tanácsolják nekünk, hogy akkor ne lakjunk ott, vagy nem tudom, mert ugye nekem ez egy adott dolog volt, hogy felköltözzek, oda meglevő ház volt, és nem most építettem. Tehát, hogy mit tudunk ebbe az esetben ilyenkor csinálni, valami tanácsot szeretnénk kérni, mert ilyetetlen lesz, akkor természetesen le kell költöznünk, vagy el kell mennünk. Parancsolj, foglaljunk el. Szerintem válaszolunk rá, de nagyon egyszerű a dolog. Tehát, ha valaki megkérdezi tőlem, hogy egy külterületi mezőgazdasági művelési besorolás, ami nem változott, tehát nem változott. A szabályozási tervben külterület, mezőgazdasági művelés. Hosszasan tárgyaltunk korábban arról, hogy milyen folyamattal lehetne az ingatlan tulajdonosok költségére ezek. Nem zárkett, mezőgazdasági művel, igen, külterület, mezőgazdasági művel. Az nem lakóövezet, ott nem lakások vannak, ott nem lehet lakóházat építeni, elvileg lakni sem, de természetesen hát mindenki azt tesz, amit gondol, tehát ha valaki úgy gondolja, hogy ezt választja, de azt akkor nem tudja megcsinálni a város, hogy és a fővárosi vízművek sem, hogy egy ilyen területre akkor elkezd kiépíteni olyan pénzekből, amire egyébként nincs forrás. A fővárosi vízműveknek tavaly úgy nézett ki, hogy 40 milliárd forint lesz az idei vesztesége. Most attól, hogy úgy tűnik, hogy az energiaáraknál talán a helyzet jobb, mert ugye most már a világpiaci ára a háború előttihez leállt be, és ennek megfelelően most már vannak bizonyos fix áras beszerzések is, de a fővárosi vízművek azt a stratégiát követte, amit egyébként mi is, hogy tőzsdei árhoz kötött módon állapodtunk meg, aztán utána, amikor alacsony kiszámítható árra kaptunk lehetőséget, akkor azt választottuk. Nincs forrása arra, most, hogy ki nyer meg egy pert, meg ki nem nyer meg egy pert, ez egy dolog, nincs forrása arra, hogy egy hatalmas területet ő közművesítsen, meg milyen alapon. Tehát ugye, szóval nem akarok ebben mélyebben elmélyedni, szerintem aki a jogelveket egy picit érti, vagy érzi, az tudja, hogy ez miért nem stimmel, hát nem tudom, hogy Siffer András mire fog jutni, nem egy egyszerű történet, azért azt megnézem, hogy ilyen pert, mondjuk megnyerne, feltéve, akkor miből finanszíroznak 100 milliós, vagy ennél nagyobb összegű fejlesztéseket, amire nincsen forrás, tehát ez nagyon, nagyon nehéz eldönteni. Tehát nem marad más, mint az, hogy ezt, ahogy Lőrinc Mihály mondta, vagy tudsz válaszolni még? Jó, oké. Okay. Csak annyit kiegészítésül, hogy ugye van egy alsószállásért egyesület is ezen a területen, igen. Akik már foglalkoznak azzal, hogy egy víziközmű társulás vagy egy együtt gondolkodással a megfelelő feltételek rendelkezésre állnak, akkor saját önerőből történő fejlesztéssel, akkor nem zárkozik el természetesen az önkormányzat attól, hogy kiépüljön, hogyha megfelelő mennyiségű, tehát a fővárosi vízművek, mint szolgáltató biztosítja, a víziközmű társulás a megfelelő feltételek megléte esetén megvalósítja, akkor ez járható út. Volt ilyen már a városban, hogy ez megtörtént így módon. Vízcsatorna, természetesen itt is a vízcsatorna együttműködésével kell gondolkodni, tehát nem lehet csak külön vizet, hanem vízcsatorna, közlekedés, csapadékcsatorna mindig együtt. Ivóvíz szolgáltatást eddig se végzett ott senki. Ami ott szolgáltatás volt, az használati víz szolgáltatás volt. Annyi történt, hogy az egyik vállalkozó helyett, mert a tűzoltók ezt nem tűzoltási tevékenység keretében végezték, hanem vállalkozási tevékenység. Most egy másik vállalkozó el fogja látni, van vállalkozó, és ez ugyanúgy megy tovább, mint eddig. Ebben nincs változás. Tehát eddig is volt ez a szolgáltatás, most is lesz. Az árak, az árak azok meg egy másik kérdés, mert nyilván bemegyünk a boltba, tegnap valami került valamiben, most meg lehet, hogy egy kicsit többbe. A támogatás Budaörsön, ahogy én a prezentációban elmondtam, jövedelem
határhoz kötött. Ha valakinek a létfenntartásához bármilyen okból, akár lakhatási, akár bármilyen más okból támogatásra jogosult, akkor adunk támogatást, de nem egy adott szolgáltatást támogatunk, mert az helytelen egyébként, helytelen gyakorlat, mert lehet valaki nagyon gazdag és élhet olyan helyen, ahol akkor ő támogatva kapna milyen alapon, más, tehát közpénzből, de aki egyébként rászorult, annak van erre lehetősége, és ez ellen szolgáltatás esetében is igaz ez. Van-e még ehhez a témakörhöz? Ha nincs, akkor lépünk tovább. Tessék, parancsolj! Jó estét kívánok, Mihály László vagyok, 9-es választókerület lakója. Nem akartam eljönni, csak a főkértész asszony mondta tegnap a Nyitikék előadásán, hogy ide lehet panaszkodni, szidni, minden. Én nem szidni akarok, csak el akarom mondani, hogy amit itt a múlt, vagy 4 hónap ezelőtt közmeghallgatáson fölmerült a Farkasrét utca és a Nefelejts utca kereszteződésbe az a bizonyos kanyarodó. Miért nem állítsák vissza az eredeti állapotot? Az egyenesen haladó autónak volt mindig a Farkasréti utcába előnye. Nem úgy van, mert kanyarodik. Farkasréti utca. Én minden nap jártam oda, amikor postás voltam a Roxelhoz, Farkasréti utca 1, és nekem kellett elsőbséget adni. Most megváltozott, és ott törik össze egymást az autók. A másik ilyen közlekedés probléma, Őszi Rózsa utca. Kürt parkoló. Zsák utca. Mondjanak nekem egy olyan érvet, hogy aki a Zsák utcából jön ki, annak van elsőbsége. Ilyen nincs sehol a földön. Csak a Kürtnél. Miért van ez? Miért nem lehet oda kirakni a Zsák utca végére egy stopplábdát, nem a Kővirág utca sarkára, meg fölraknak a Kővirág utca Ibolya sarkára, hogy jobbkezes táblát. Hát ott eddig is ez volt, oda nem kellett volna táblát kirakni. Ezt kéne megoldani, és ott a parkolás, mert hogy megnyílt a másik irodaház is, végig parkolnak a füvön. Én a közterületet kérném, hogy fesse fel, 2 autó 3-nak a helyét foglalja el. 1,5-2 métereket kiadnak a kocsik között, és csak a fűre állnak föl. Ez a másik meg a szabadidőparkkal. Megcsinálták a járdát, nagyon jó lett, nagyon szuper, de nem a kitaposott ősvére rakták, hanem 30-40 métert most kerülni kell, aki az óvodába vagy a busz megállóba megy. Ki volt taposva, nem tudom, miért szüntették meg. Meg volt ott egy nagy kalózhajónak hívták a gyereket. Lecserélték a kalózhajót egy kis ladikra. És volt ott egy esőbeálló is, azt is elbontották. Kivágyatták a fákat, mert biztos beteg volt, de a rönköket behagyták a földbe. Ezt szerettem volna csak elmondani. Köszönjük szépen, Mihály, parancsolj! Elég sok téma volt. Igen, megpróbálok mindegyikre, remélem fogok emlékezni. Tehát a Farkasréti út, Nefelejts utca sarok, mindig probléma volt, amikor úgy volt, akkor az nem volt jó, akkor a Farkasréti útnak van előnye most a jelen pillanatban. Mi azt gondoljuk, hogy terveztünk, volt egy elgondolás még egy kis körforgalomról is, csak a terület nagyon kevés ahhoz, hogy ott körforgalmat kiépítsünk, és egy elektromos kapcsolószekrény áthelyezése több 10 millió forintos nagyságrendű, tehát ezt hamar elvetettük. De az, hogy a Farkasréti útnak van előnye, én azt gondolom, hogy abból a szempontból szerencsésebb, hogy a Nefelejts utcában végig folyamatosan paraszkodnak, hogy iszonyú sebességgel zúdulnak le az autók, és olyan sebességgel jönnek, amelyik már veszélyes a közlekedésre. Itt kénytelenek, azt kell mondanom, hogy kénytelenek lassítani.
Nem akarunk ezen a forgalmi helyzeten változtatni, ki akarjuk emelni, az biztos tapasztalta, hogy egy ilyen sárga figyelemfelhívó csíkok vannak a Ne felejts utcába, amelyik felhívják a figyelmet arra, a tábla teljesen egyértelmű, még kiegészítjük a napokba ilyen ledes világítással is, innentől kezdve csak be kell tartani a sebességet, és meg a kresznek a szabályait, nem kívánunk változtatni rajta. Én olyan kresszabályról nem hallottam, hogy a zsákutca az bármilyen oknál fogva alárendeltebb utca lenne, mint bármelyik. Tehát, hogyha a zsákutcában találkozó két útkereszteződés van, a jobbkész szabály ugyanúgy működik a kreszbe, tehát olyan, hogy egy zsákutcában nem lehet az elsőbséget szabályozni, erről nem tudok, biztos, hogy a kreszben nincs is ilyen. A parkolással kapcsolatosan meg fogjuk nézni a parkolást, hogy magának ott a parkolóhelynek valóban elég kevés parkolóhely van az Őszi Rózsa utcában. A közterületen parkolni lehet, hogyha szabályosan teszi. Ezt a zöld felületi parkolást meg fogja a közterület felügyelet nézni természetesen. Jó, de Misi, szerintem, már itt a Gyula közben nekem mondja, megnézzük azt a zsákutcás történetet, ezt ne határoljuk el kategórikusan. Nem határoltam el, megnézzük, meg fogjuk nézni, csak okay. Mondom, tehát jó. Azért, mert zsákutca biztos nem, a forgalomat meg lehetek, vagy meg fogjuk vizsgálni. Meg fogjuk vizsgálni. Jó, meg fogjuk vizsgálni ennek a lehetőségét. Okay. Egyébként szóba volt a Kővirág utcának az egyirányosítása is. 2-2 arány lett. Tehát mi megkérdezzük minden esetben, a forgalom technikai módosításokat végzünk végre, a lakókat kérdezzük meg. Az ott lakó 4 ingatlanból 2 kérte, 2 elutasította. 2 ingatlanból. Jó, itt vannak nálunk a dokumentumok, mind a 4 ingatlannak a tulajdonosának a nyilatkozatai. Tehát innentől kezdve ezt is elvetettük, mert nem kérte, tehát ellenezte a saját lakosság. Szabadidőpark. Az a hajó, amit hiányolnak, az a minősítése minden évben, minden 2 évben egy önálló cég minősíti a játszóeszközeinket. Azt már a legutolsó alkalommal is csak a BTG karbantartása után engedélyezte, és közölte, hogy olyan balesetveszélyes már elhasználódott, hogy nem fogja engedni, tehát ezért került sor magának a szabadidőpark teljes felújítására, amit az önkormányzat megtett, és új játszóeszközöknek a telepítésére. Nem tudom fejből most ezt a kitaposott járdát, hogy 30 métert kell tenni. A mozgássérült miatt. De valószínű, hogy a mozgás, akkor alpolgármester úr. Nagyon meredek lett volna. Mert a mozgássérülteknél ugye a rámpánál egy meghatározott 8%-os kötelező, annál nagyobb lejtő nem lehetséges. Tehát így valószínű, de mondom, ezt meg fogom nézni ezt is. Árok utcánál van egy hirdetőtábla, 2 oldalon. A jobb oldalon van egy budaörsi térkép. Ezek a gyalogos turisták szokták keresni a Őszi Rózsa, meg lehetett nézni. Egy éve az a nap kiszívta az egészet, nem találnak, nem látszik rajta semmi. Ennyit, elnézést. Okay, jó, de ha lehet, akkor most már több ötlet. Igen, majd ne nagyon, legyen, utána nézünk ennek is. És nagyon röviden, nem csak ott, sajnálatos módon a város több pontján levő önkormányzati hirdetőtáblákon levő, hát az állapotuk meglehetősen elhasználódott. A tavasz folyamán a BTG az összes tábla felújítását meg fogja csinálni, tehát a Budapesti úton levő, az Árok utcába is, a Breszfelden is, tehát ott, ahol ezek a önkormányzati tulajdonú táblák vannak, megújulnak ebben az évben. Jó, köszönöm szépen, remélem ez legalább megnyugtató volt. A többit meg fogjuk nézni, köszönöm a javaslatokat, meg az észrevételeket. Akkor ha ebben a témakörben nincs több, akkor a következő környezetvédelem, köztisztaság, hulladék, gazdálkodás ide nem volt, nem érkezett előzetesen. Kérdezem, hogy van-e esetleg ilyen jellegű.
Ha nincs, akkor a következő téma településfejlesztés, beruházások, ez a négyes témakör. Ilyen ehhez se érkezett javaslat. Nincs is ilyen. És akkor jön a Frankhegyi kérdések. Pusztainé dr. Jakab Róza. Polgármester úr a előadásában megfogalmazta a kritikáját a törvényesség országos helyzetével kapcsolatban. Én hasonló kritikát szeretnék megfogalmazni, mégpedig Frankhegy vonatkozásában, annak a Frankhegynek a vonatkozásában, amelyik belterület és üdülő terület. Polgármester úr korábban kijelentette, hogy igazából nem tekinti szívügyének és sajátjának az alaptörvényt. Pedig hát mindennek, tulajdonképpen a mai napon is, ez az alapja. Éppen ezért szeretném tudni, hogy mikor várhatják el a frankhegyiek a jog és esélyegyenlőség körében, hogy végre hálózatos ivóvízhez és csatornához jussanak, akár nagy részben önerőből, akár állami támogatással, vagy önkormányzati hozzájárulással. Szeretném megkérdezni, hogy ugyan a bíróság már elhárította a ominózus 2017-es szerződés érvénytelen részei mellett a teljes szerződést, szeretném tudni, hogy mikor jutunk el érdemi egyességhez a polgármesteri hivatal illetékes szakembereivel, ugyanis korábban hiába jutottunk el az egyességek megkísérléséhez, szakmunkás, szakértő munkatársaim önöket úgy vágták ki, mint azt a bizonyos macskát, azzal a jelszóval, hogy az önök által kötött szerződés már pedig jogszerű. Igaz, volt olyan frökülés, ahol a vezetőség elmondta, hogy nem kell oda tulajdonképpen jogi felhatalmazás, ha van szerződés. Én nem tudtam, hogy egy szerződés fölülírja a jogszabályokat. Végül a bíróság ugye ezt a szerződést teljes egészében megszüntette, hatályon kívül helyezte. Egyetlen mondatot szeretnék idézni jegyző úrnak a bíróság előtt tett tanúvallomásából. Úgy gondoltuk, hogy ha a társulat a szervezést vállalja, akkor utat is építhet. Kérem tisztelettel, utána néztem a jogalkalmazási törvénybe, hogy van-e olyan kivétel, hogy a gondolatiság fölülírja a törvényességet. Nem találtam olyan rendelkezést sem a törvények között, hogy az üdülő terület fejlesztése óvodai, iskolai, egészségügyi fejlesztést követelne. Nem találtam olyan építés jogi törvény, rendelkezés sem, hogy a közterület fejlesztésnek meg kell előznie a közműfejlesztést. Bocsánat, lejárt az idő. És egyetlen dolgot szeretnék még mondani. Önök 23 éve nem képesek az építési jogszabályoknak megfelelő helyi építési szabályzatot alkotni. Önök improvizálnak, úgy szolgáltatnak adatokat, hogy nem mindig törvényesek az adatok. Ezért nem szeretném az önök tevékenységét frankhegyiek nevében megköszönni, viszont szeretném az időmúlását, és nagyon remélem, hogy a következő választások esetében bármilyen lesz az önkormányzat összetétele, ez a jogsértés nem valósul meg. Köszönöm. Köszönöm szépen. Jegyző urat kérdezem, mert van még két hozzászó. Hallgassuk meg őket. Természetesen jogsértést az önkormányzat nem követett el, és természetesen volt szerződése arra, meg szándéka is, hogy megoldódjék. Nem rajtunk állt az, hogy a helyzet így alakult. Ennek hosszú a története, de a jegyző úr részletesen fog válaszolni. Most Lévai Tibor, Mátyás király meséi, azaz hogyan nyert per Budaörs önkormányzata a vízi közműtársulat ellen kérdőjel címszóval, parancsolja. Lévai Tibor vagyok, a Budaörs Frankhegy vízi közműtársulat elnök helyettese. Most folytatom az előző három perces, néhány hónappal ezelőtti közmeghallgatáson elhangzott gondolataimat, ahol úgy kezdtem, hogy temetni jöttem Cézárt nem dicsérni. A rossz, mit ember tesz, túléli őt, a jó pedig sajnos gyakorta sírba száll vele.
mondta Julius Cézár temetésén Antonius. Egyébként a párhuzam a szégyenletes, hogy itt 3 percben beszélhetek, szégyenletes a párhuzam, hogy a parlamentben is korlátozva van. A nagy különbség az, hogy ott a viszontválasz lehetősége adott, itt pedig nem. A képviselőknek? Hogyne. Én most egy hozzászóló vagyok. Ezzel is néhány másodpercet veszítettem. Hozzáadjuk. Köszönöm. Budaörs jegyzője szerint ő nem érti, hogy miről beszélek. Akkor, amikor azt mondom, hogy pert nyerünk. Hiszen visszautasította a múlt hozzászólásomban ezt. Én azt gondolom, hogy önök éveken, 10 éveken keresztül ránk erőltették a társulatra, a víziközmű társulatra, hogy építsünk utat, kisajátítsunk, kiszabályozzunk. Holott jegyző úr, mint jogismerő, jogértő ember, mint jogász, tudhatta, hogy ez jogszerűtlen. Mégis egy ilyen szerződést kötöttünk, sajnos aláírtuk, az akkori vezetés aláírta ezt. Ezt követően az új vezetéssel 2 éven keresztül próbáltuk meggyőzni önöket, hogy semmi is a szerződésnek az a néhány pontja, amely jogszabály sértő. Ezt önök visszautasították, ez alapján nem tudtunk tárgyalást sem folytatni végül, hiszen azt mondták, hogy hát ez nem megy, mert mi pereljük önöket. Végül per döntés lett, amire ön jegyző úr azt mondta, hogy önök nyerték. Így van. Azt írta a bíróság, hogy kérem szépen, visszautasítjuk a felperes, a víziközmű társulat igényét. Miért is? Mert önök az első perforduló előtt hirtelen csoda elismerték, hogy igazunk van. Elismerte az önök ügyvédje, hogy tényleg jogszabálysértő. Ez alapján, de bizony így van, ez alapján a bíróság azt mondta, hogy hát ha elismerték, akkor visszautasítják a keresetünket. A kereset 2 tételből állt ugyan, a másodikat szintén visszautasították. Nagyon fontos, és ez a parlamentben is, ha már volt ilyen példa, itt is igaz, hozzá fogjuk adni ezt az időt, mert 2 percet indítsatok, hogy plusz időt is kapjon. Ilyen nonsens a Földön nincs, hogy egy bíróság hoz egy ítéletet, valami az előbb azt mondta, hogy gondolati alapján talán Róza, hát ilyen nincsen, hogy, hogy valakinek a nyilatkozata alapján elutasítják a felperesnek a kérelmét. Ott egy egészen más indoklás volt, de most nyugodtan folytassa. Csak azt kérem, hogy tényszerű dolgokat mondjuk, mert a jegyző úr nehezen fog tudni válaszolni olyanra, ami teljesen nonsens. Én a gondolatiságot egész másra mentem. Lehet, én meg nem. A törvénytelenségre mentem. Olyan törvény nincs. Kéne nekem még mentes víz. Parancsoljon, elindítunk 2 percet mindjárt. Jó? Hamarabb fogom befejezni, úgyhogy nagyon köszönöm. Akkor is adok 2. Nagyon köszönöm, akkor még hozzáteszek valamit, egy dicsérő szót is a végén. Van egy kérdésem is. Szeretném, mint egy szóban előadott közérdekű adatigénylést előadni, hogy milyen pontos adatokat tudnak esetleg önök szolgáltatni arról, hogy Budaörs képviseletében eljáró jogászok 2015 óta a mai napig körülbelül mennyi díjat vettek föl annak érdekében, hogy elhárítsák ezeket a problémákat, amelyeket mi fölvetünk. Amit hozzá szerettem volna tenni, és teszem is, hogy nagyon meggyőző volt az ön előadása, és gratulálok, és őszintén örülök annak, hogy Budaörs fejlődik, és annak is őszintén örülök, hogy a jelenlegi nem kedvező kormányzati intézkedések ellenére önök talpon vannak, és drukkolok, hogy talpon is maradjanak, illetve maradjunk mindannyian. Befejezésül annyit, hogy az én felszólásaimnak folytatása következik, ahogy a 3 perces lehetőségek megadatnak, és folytatása következik azoknak az újságriportoknak és filmfelvételeknek is, amik majd erről szólnak. Az első már megjelent. Aki esetleg többre kíváncsi, látogassa meg a Budaörs Frankhegy víziközmű társulat honlapját. A riposzt, illetve, riposzt és a Pesti srácok? A riposzt, igen, de át fogja venni az RTL klub is, ha ez megnyugtat önnek. A honlapját, tehát a frankhegyvíz.hu-t, illetve a Facebook oldalunkat. Köszönöm szépen. Köszönöm.
Köszönöm szépen én is, és akkor Ákos Falbi Zoltán a harmadik, aki ebben a témában szólt, kért ellentmondásos állapotok Frankhegyen, és akkor utána fogok jegyző úrnak szót adni. Parancsoljon, Zoltánem! Frankhegy vonatkozásában szeretném néhány ellentmondásos helyzetre felhívni a figyelmüket. A törvény szerint a települési önkormányzat a közfeladatok közszolgáltatások körében köteles gondoskodni többek között a település nem közműves ivóvízellátásáról. Eddig Frankhegyre szállásokra ugye a tűzoltóság szállította vizet körülbelül 3000 forintért köbméterenként. A közelmúltban bekövetkezett szolgáltatóváltás óta Frankhegyen lakó kisgyermekes családos szomszédom legutóbb már köbméterenként 5000 forint körüli árért jutott hozzá a vízhez. Ez több mint 20-szorosa a vezetékes ivóvíz 215 forint körüli díjának. Ez az árkülönbség igazságtalan, méltánytalan az érintett lakosokkal szemben, különös tekintettel arra, hogy az önkormányzatnak jelentős a szerepe abban, hogy Frankhegyen nincs vezetékes víz. Ezért javaslom annak megfontolását, hogy az önkormányzat a nem közműves ivóvízellátást, mint közszolgáltatást ne piaci alapon, hanem ennél jóval méltányosabb a vezetékes víz díjához közelítő áron biztosítsa az érintett lakosok számára. Néhány szót szólnék az ingatlan nyilvántartás ellentmondásairól is. Egy hegyvidéki területen általában nem jellemzők a mocsarak. Az értelmező szótár szerint a mocsár süppedékes, néhol sekély vízzel borított, többnyire vízinövényekkel sűrűn benőtt földterületet jelent. Hát ehhez képest meglepődve kellett megállapítanom, hogy az ingatlan nyilvántartás szerint a víziközmű társulat működési területen 8 mocsár is található. Ezek azonban a valóságban nem mocsarak, hanem egy részük aszfaltozott, utcanévvel is ellátott útként funkcionál, mint például a Cserebogár utca. Az utcanevek között is találhatók ellentmondások. Például az ingatlan nyilvántartás szerint Szarvas utca elnevezési köztelt egy része az utca térkép szerint már Naphegy utca, és az ingatlan nyilvántartás szerinti Szarvas utcáról Naphegy utcai című ingatlanok nyílnak. A házszámozásban is találhatók ellentmondások. Például a Hudak utca 14 szám más ingatlant jelöl az alaptérképen, mint az ingatlan nyilvántartásban. Kérdésem az lenne, hogy a önkormányzat, illetve a hivatal az elmúlt néhány évben Frankhegy vonatkozásában milyen lépéseket tett az ilyen és ehhez hasonló ellentmondások okozta őskáosz felszámolása érdekében, illetve ettére milyen lépések várhatók a jövőben. Köszönöm a figyelmüket. Én is köszönöm, és akkor... Ja, igen, jó. Jetsz úr visszadobta nekem a labdát azzal, hogy kérdezzem meg, hogy van-e az eddig elhangzottakon, vagy az eddig hozzászólókon kívül még valakinek Frankhegy vonatkozásában hozzászólása, mert szeretne egyben válaszolni. Senki többet. Először, másodszor Jetsz úré a szó. Nem tudom, mennyire tartson fel itt a közönséget ezzel, mert a kellemetlen helyzet az, amikor mi önkormányzatként úgy gondoljuk, hogy megpróbálunk szolgáltatni bizonyos dolgokat, és a másik oldalon semmiféle partner együttműködés nincs, és olyan dolgok hangzanak el, amiket, hogyha én elkezdem az elejéről, akkor nem tudom, hogy az visze előre, hiszen az elmúlt közmeghallgatáson is elmondtam, hogy azok az ügyek, amikről most beszéltünk, azok a Frankhegy közmű ellátásához egyáltalán nem kapcsolódnak. Hogy mikor lesz ott közmű ellátás. És én azért érzem magam kellemetlen helyzetben, mert mindig, amikor a társulat vezetésével beszélgettem, én minden egyes embernek egy aranyos, kedves, értelmes ember benyomása volt mindig, és én most is azt tartom, hogy valamennyi ott a vezetőségben lévő emberrel, hogyha az utcán találkoznánk és nem ismernénk egymást, biztos nagyon jó viszonyt tudnánk kialakítani. És amikor itt ezek elhangzanak, amik elhangzanak, akkor nem tudom, hogy meddig érdemes a húrt feszíteni. De ez annyiszor elhangzik, hogy azért valamit reagálni csak kell rá. És hogyha valamit kell rá reagálni, akkor
akkor, hogyha 2017-től elindulunk, akkor 2017-ben az történt a Frankhegyen, hogy az önkormányzat a víziközmű társulat akkori vezetésével, nek a nagyon nagy segítségével, a tulajdonosokkal együtt működve, a tulajdonosoktól kért egy szándéknyilatkozatot, és ezt a szándéknyilatkozatot a tulajdonosok nagy-nagy többsége aláírta, amiben az önkormányzat meg a tulajdonosok lefektették azokat az elveket, hogy hogyan történik a Frankhegynek a fejlesztése. Nagyjából irányokat határozott meg, és ebből következőleg kötött az önkormányzat szerződést a víziközmű társulattal. Mikor az új vezetés 2019 táján ugye elkezdett regnálni, akkor egyszer csak elnök asszonnyal ültünk szembe, és arról kezdtek el nekünk beszélni, hogy a víziközmű társulat közgyűlésén egyszer csak ezt a szándéknyilatkozatot megváltoztatták, és a tulajdonosokkal új szándéknyilatkozatot írattak alá. És akkor valami szörnyű dolog történt, és nem akarom elviccelni ezt a témát, de azért mégis azt mondom, hogy akkor bizonyára ott a Frankhegy közelébe jött a fantom, a Frankhegy fantomja. Kérdeztük, hogy elnök asszonyt, hogy segítse már nekünk abba, hogy hát hogyha tettek a tulajdonosok egy szándéknyilatkozatot, amiben mondjuk azt, hogy elhatároztuk, hogy elmegyünk együtt Debrecenbe, majd a víziközmű társulat szervezésében ezt a szándéknyilatkozatot megújítják, egy teljesen mást írnak le, ami körülbelül azt mondja, hogy ha nem Debrecenbe akarnak menni ezek a tulajdonosok, hanem Nyíregyházára, akkor nem kellett volna nekünk ezzel valamit, erről mondani valamit, hogy mégis mi voltunk ott a másik oldalon. Elnök asszony azt mondta, hogy mi abszolút tévedünk, mert ez teljesen nyilvános volt, megküldték számunkra az anyagokat, mint minden tulajdonos számára. Csodálkoztunk, elnök asszony elővette a postázó rendszerét is. Tehát fatális dolog derült ki. Minden tulajdonos megkapta ezt. Mindenki. Kivéve az önkormányzatot. Önök aláírattak a tulajdonosokkal egy új szándéknyilatkozatot, hogy eddig jobbra mentünk, most meg balra megyünk. Azt kértük, értetlenül álltunk a helyzet előtt. Elnök asszony azt mondta, félreértjük. Apró dolgokba módosították a szándéknyilatkozatot. Elkezdtük olvasni, ez eddig az önkormányzat feladata volt, most nem, ez eddig a társulat feladata volt, most nem, egy teljesen más. Elnök asszony azt mondta, semmi baj, apró módosítások, másnap itt van a szerződés tervezet, és a dolg megy tovább. Eltelt nem egy nap, hanem jóval több. Amikor az egyik megbeszélésünk alkalmával, én megkérdeztem a Lévai Tibor urat, hogy nem gondolják-e úgy, hogy most már kéne ez a szerződés, hogy együtt kéne működni az önkormányzattal. A Lévai úr azt mondta, a társulat úgy döntött, hogy megvárják a jogi eljárások végét, és akkor fognak az önkormányzattal bármit is kezdeni. Hát akkor még nem tudtuk, hogy mik lesznek, de aztán előjöttek. Ugye először a társulat följelentette az önkormányzatot az ügyészségen. És akkor hallgattuk az elnök asszonyt, aki elmondta, hogy majd itt most már minden helyre fog állni. Az ügyészség lefolytatta a maga vizsgálatát, semmilyen olyat nem találtam, ami az ő hatáskörébe tartozott volna, és intézkedésre adott volna okot. Átkerült az ügy a vízügyi hatósághoz. Vízügyi hatóság sem talált semmit. Ekkor már 2020-at írunk, úgy nagyon kíváncsiak voltunk rá, hogy vajon mi lehet mik lehetnek azok a dolgok, amiket velünk szembe a társulat felhoz. És megkértük az elnök asszonyt, hogy segítsen már nekünk abba úgyis, mint ugye a papíron, mint hogyha mi szerződéses partnerek lennénk, másrészt a víziközmű társulat tagjai, hogy szeretnénk elolvasni, hogy mi az, amit a
víziközmű társulat kifogásként felhozott, hagyd nézzük meg, hogy mit írt ezeknek a hatóságoknak, és hagyd nézzük meg, mit válaszoltak, mert akkor se tartottuk teljesen korrektnek az, hogy általunk nem ismert leveleknek a idézeteit veszik elő, és abból darabokat vágnak ki. Nem sikerült megtudnunk, az elnök asszony azt mondta, hogy a társulat a tagok részére csak a tájékoztatáson túl csak iratbetekintést engedélyez, a dokumentumok másolását nem engedélyezi. Nem vitatkoztunk rajta, hogy a társulat ezt mikor döntötte el, mert szerintem soha nem akartunk vitázni. Mivel ezek a hatóságok ugye nem intézkedtek valószínűleg olyat, amit a víziközmű társulatnak kedvező lett volna, ezért a víziközmű társulat beperelte az önkormányzatot. Első fokon, ugye a tavalyi közmeghallgatás után az időszaka, elvesztette ezt a pert. Nem úgy vesztette el, hogy mert ugye szokott olyan lenni egy bírósági tárgyaláson, hogy az egyik fél állít valamit, a másik fél állít valamit, és aztán ez úgy jön elő, hogy mondjuk egy kicsit nyer az egyik, kicsit nyer a másik. Nem, egy kicsit se nyert. Az önkormányzatnak azt mondták, hogy az önkormányzat állításai voltak a megalapozottak, és a víziközmű társulat elvesztette a pert. Mi volt ennek a pernek a lényege? A víziközmű társulat azt állította, hogy ennek a szerződésnek csak egy bizonyos részei azok, amik élőek. Hogy ne a jogászoknak beszéljek, mondjuk tegyük fel azt a példát, hogy kötöttünk egy ingatlan adásvételi szerződést, és az egyik fél azt mondja, hogy nagyon szép ez a szerződés, annyi kitétellel, hogy én nem fizetem ki neked ezt az árat, de a ingatlan az kell. Hát nem tudom, hogy ki volt az, aki meggyőzte a víziközmű társulat vezetését arról, hogy van értelme egy ilyen pernek, lelkük rajta, hiszen szerintem világosan látszott, hogy az az álláspont fog nyerni, amit mi képviseltünk, hogyha két fél elhatározza, hogy elmegy Debrecenbe, és az egyik fél azt mondja aztán, hogy én már Nyíregyházára akarok menni, akkor az a szerződés megszűnt. Bármelyik fél persze mondhatja a bíróságon, hogy erősködik, hogy nem, de ennek nincs értelme. Elvesztette a társulat a pert. Másodfokra elment a társulat, másodfokon is elvesztette ezt a pert. Na már lassan közeledhetnénk a végéhez, de még mindig nem vagyunk a végén, hiszen miért is érnénk. Tavaly évben a társulat megint beperelte az önkormányzatot, mikor első körben ugye fizetési meghagyásos eljárást indított, nem vezetett eredményre, ezután megint beperelte az önkormányzatot. Nem nyerte meg ezt az önkormányzat a pert, mert a bíróság úgy ítélte meg a víziközmű társulat beadványát, hogy az nem alkalmas a tárgyalásra, mert nem sikerült kellőképpen megalapozottan bizonyítani, hogy kit akar beperelni és miért. Ezért a társulat kérelmét elutasították. A társulat ezt fellebbezést nyújtott be ez ellen. És biztos vagyok benne, hogy előbb-utóbb el fognak jutni addig, hogy megint perbe állnak majd az önkormányzattal, mert majd azokat a formai hibákat kijavítja. Jó. De hogy közben se unatkozzunk, ugye a elnök asszony mikor is, talán februárban értesítette arról az önkormányzatot, hogy törvényességi felügyeleti eljárás kezdeményezett az önkormányzat ellen a kormányhivatalnál. Miért? Hát biztos valami közműügybe gondolhatnánk, nem közműügy, jó. Nagyon sok jogszabályváltozás következett be, ami az önkormányzat építési területen gyakorolt jogait nagyon megcsorbította, és olyan építkezések történnek sorra a városba, ami nem teljesen felel meg a helyi építési szabályzatnak. A jogszabályok úgy fordultak, ezen kár túlságosan hosszan elemezni, hogy igen, ma el lehet azt érni, hogy nem minden önkormányzati szabályt kell figyelembe venni, és mégis elindulhat egy építkezés. Az önkormányzat azt mondta, hogy szeretne minden eszközzel ellen, ez ellen fellépni.
Ezért a behajtási rendeletében olyan szabályokat hozott, hogy aki egyébként minden önkormányzati szabályt nem tart be, annak nem fog hozzájárulni a behajtásához. Na, ez az a kérdés, amiben szerintem a legtöbb esélye van a víziközmű társulatnak, hogy igazat adnak neki, hiszen már az önkormányzat, amikor meghozta ezt a rendeletet, akkor is eléggé billegett, hogy vajon beleférünk-e vagy nem, de mégis azt mondtuk, hogy fölvállaljuk még akkor is, hogyha egy törvényességi vizsgálaton majd ez valahol elbukik, hogy az engedély nélküli építkezéseket ne támogassa az önkormányzat. Ha nyer a víziközmű társulat ebbe és igaza lesz, hát abban mondjuk így kétes dicsőségben lesz része, hogyha majd amikor azt kérdezik tőlünk a polgárok, hogy miért szabálytalanul, miért lehet itt építeni, akkor azt fogjuk mondani, hát a víziközmű társulat az eredményes volt és elérte ezt, hogy az önkormányzat engedje be az engedély nélküli építkezésekhez, meg a szabálytalanokhoz, a kamionokat. De nem ez a téma. Jó. Hogyha visszaugrunk az elejére, azt gondolom, hogy valahol ott ment félre ez a dolog a víziközmű társulat részéről, ott nagyjából 19 tájékán, amikor több úton elindulhattak volna. Az egyik útra az volt kiírva, hogy a legsötétebb barlang arra van. Na, oda bementek. Ott valaki azt mondta egy árnyékra, hogy ott az önkormányzat, azt elkezdték lőni, és még azt is mondtam, hogy sapka sincs rajta, lőjünk. És azóta nem volt olyan időszak, amikor ne az önkormányzatot támadták volna. De ez elvitte az energiájuk 98,7%-át. És amikor azt kérdezik az elnök asszony, hogy mikor lesz víz meg közmű, kérdezi az elnök asszony, akinek a társulata azt a feladatot vállalta föl, hogy közművesít a Frankhegyen. Nem tudom megmondani, hogy mikorra fognak ide eljutni. Az önkormányzat semmibe nem akadályozta a víziközmű társulatot, mert még csak a lehetősége se volt meg, hogy bármibe is akadályozza meg. Tehát se igent, se nemet nem tudott mondani, hiszen a víziközmű társulat nem hozta soha olyan helyzetbe az önkormányzatot, hogy bármilyen döntést kellett volna neki hozni, amiben akadályt gördíthetett volna, vagy akart volna gördíteni. Lehet, hogy fog, meg lehet, hogy nem fogunk egyetérteni, de ez nem történt meg. Most itt tartunk. A víziközmű társulat, amit a lévő úr elmondott, abba az irányba ment, ameddig a jogi eljárások nem zárulnak le, nem tekintik partnernek az önkormányzatot, nem is kaptunk azóta, 19 óta egyetlen szerződés tervezetet se, hogy ebbe szeretnének együttműködni. Úgyhogy jelenleg itt tartunk. Én soha többet az életben nem szeretném ezt elmondani, és amikor ez, hogyha közmeghallgatáson megint fölmerül, mindig azt mondom, hogy hallgassák meg ezt a hozzászólásomat, mert még egyszer hangsúlyozom, hogy ennek az egésznek, amit az önkormányzat ellen most már lassan 4 éve folytatnak, ennek semmi értelme, és egy fél centivel sem viszi közelebb a probléma megoldásához ezt az egészet. Azt el lehet mondani, hogy mennyit pereskedtek. Nagyjából ennyit szerettem volna elmondani. Köszönöm szépen. Én azt gondolom, hogy nem csak az, amit Jedzi úr mondott el, nem vezet sehová, amit Lévai úr mondott, és tényleg megfontolásra javaslom, a médiaháború még kevésbé vezet. Persze a kormánypárti szélsőséges oldalak nagyon boldogan fogják az önkormányzatot támogatni, mint ahogy írtak is úgy, hogy nem kerestek meg minket, és teljesen egy oldalon tájékoztattak. Mégis én azt gondolom, hogy kulturált emberek, egy önkormányzat és egy civil szervezet, ha úgy tetszik, a társulás mégiscsak az, akkor jár el helyesen, hogyha leülnek és megállapodnak. Hogyha világossá válik az mindenki számára, hogy nem lehet olyan helyzetbe hozni az önkormányzatot, amelyiknek az az összeg, ami mindazon feltételek megteremtéséhez szükséges, milliárdos nagyságrendű kiadást jelent, és közben nekik el kell látni az általam korábban elmondott feladatokat, hogy azt mondani, hogy bár itt jóval olcsóbbak voltak az ingatlanok, de akkor most teremtsétek meg azt a feltételt, ahol sokkal drágább volt. Én értem azt, és látom, hogy nem tetszik az, amit mondok, de amikor engem bármikor bármelyik barátom, ismerősöm vagy idegen keresett,
azzal kapcsolatban, hogy Frankhegyen mi van, akkor elmondtam neki, hogy tudsz olcsóbban venni, de azt nem tudom megmondani, hogy mikor fog tudni ott összeállni egy olyan társaság, aki a realitásokat figyelembe veszi, és azt a mintegy 1000, és ez az olyan 130-140 hektár közötti területről beszélünk, ingatlannal kapcsolatos kérdést úgy tudja, és akkor ebben van közös, hogy is mondjam, nevező közöttünk, esélyegyenlőség elvén megfelelően érvényesíteni, hogy tisztában kell azzal lenni, hogy Budaörsön ma például, ha valaki megvesz egy lakóterületen lévő összközműves ingatlant, az alsó hangon, és nem nagyról beszélek, 7-800 négyzetméterről 50 millió forintnál kezdődik. Tehát, hogy értem én, hogy ezt nem tudja mindenki kifizetni. Azt is értem, hogy szép a kilátásod. És a másik oldal az, hogy a 70-es években milyen hibát követett el, azt is értem, hogy azt lehet mondani, hogy az akkor volt. A tanácsnak akkori időben nem volt elég felelősségtudata. Nyugat-Európában olyan nem történhet, hogy egy terület úgy lesz belterület, hogy nincs meg a közmű előtte. Megvannak erre a minták, pontosan látom. Ma is van persze számtalan olyan település, amelyik felelőtlenül bővíti a területén a lakóövezetet. Itt van a Pátyi eset, Biatorbágyon a viadukt alatt szennyvíz folyik, mert már nem tudja a Pátyi szennyvíztisztító a kapacitást, mert olyan mértékben növelték a lakosszámot, amit nem visel el, nem tud a rendszer ennyi, ilyen mennyiség. Persze a szolgáltató meg a ottani vezetés azt mondja, hogy pici havária volt meg, de nem erről van szó, tudjuk nagyon jól, hogy van olyan egyenérték, lakos egyenérték, amire tervezni kell, amikor a lakos szám jelentősen ezt meghaladja, akkor föl fog borulni ez a rendszer, és az elfolyó, hát az nem lesz egy gusztusos történet. Most itt is az a helyzet, hogy azért egy ekkora mennyiségű, egy ilyen méretű területnek a teljes közművesítése, normális úthálózat kialakítása, a közlekedési feltételek megteremtése és így tovább, józanságot és nem egymásra kiabálást. Nem alkalmas a közmeghallgatás arra, hogy ezt megoldjuk, és kigyat békát kiabáljunk egymásra. Nem mondom azt, hogy a tartalmilag nem volt nagyon helyén való, mert helyén való volt, hogy jegyző úr ezt így elmondta, de nem így kellene beszélgetnünk egymással, hanem mindezen érveket, amiket most ő elmondott, én elmondtam, végig gondolva normálisan kellene némi önkritikával is, meg áldozatvállalással is, mert hogy akkor lesz igazságos a rendszer, hogyha azok, akik egy ilyen területen azt szeretnék, hogy mindaz megteremtődjék neki, ami egy olyan helyen van, ahol valaki megvesz egy ingatlant, minden hely ott van, hát annak az árkülönbözetéből biztos nem kell annyit ráfordítani. Én is értem azt, hogy fáj mindenkinek bármennyit kifizetni, de hogyha valaki egyébként egy összközműves területen vesz ingatlant ma, akkor is az önkormányzatnak több százezer forintot beperkál azért, hogy a közmű lehetőséghez hozzájusson, és aztán még utána ki is építi azt. Szóval, hogy ezeket meg kell fontolni, végig gondolni, és tisztességes párbeszédre van szükség. Én abszolút, majdnem azt mondtam, hogy nyitott szíve, de ennyire patetikus nem szeretnék lenni. Emlékszem az első tárgyalásra, amire jegyző úr utalt. A legnagyobb barátságban beszélgettünk egymással, nem sértegettük egymást, én nyilván ilyet nem fogok csinálni, sem nyilvánosan, sem nem nyilvánosan, amiket egyébként időnként kapok egytől attól. Túl fogom ezt is élni, vélhetően, amikor az ember egy ilyen feladatot vállal, akkor tisztában van azzal, hogy ilyen dolog történhet. De nem az oldja meg. Az oldja meg, hogy mindenki szerintem fordulja magába, gondolja végig, és üljünk leegyeztetni, és egy normális irányba menjünk. Mert az a bizonyos szerződés, amire jegyző úr hivatkozott, és amit megváltoztattak, az bizony teremtett volna alapot arra, hogy itt valami elinduljon. Igen, több áldozatot kellett volna vállalni az ott lévőknek, igen, ez így van, mert az önkormányzat nem tud akkora összeget arra fordítani, hogy növelje a lakosszámot, hogy növelje a terhelést, és így tovább. Abban áldozatot kell vállalni annak, akinek ott van ingatlana, mert az önkormányzatnak az egész város szempontjait, érdekeit kell figyelembe venni, és ennek mentén tud döntéseket hozni a korlátaival együtt. Ugye én azt kérem, hogy ne ezt a játékot játsszuk a jövőben. Próbáljuk egy olyan új lapot nyitni, ami most üres, és olyannal írjuk tele, ami minden szempontból korrekt. Egy perc. Ha jól értettem a metakommunikációt. Igen, a metakommunikációt.
a kommunikációt. Kérek szépen hangot. Köszönöm. Köszönöm ezeket a biztató szavakat. Jövő héten mához egy hétre találkozunk. Gondolom nem polgármester úrral, és nagyon remélem, hogy a legutóbbi találkozásunkkal ellentétben nem az lesz a válasz, hogy miről tárgyaljunk, menjetek haza. Nincs nálam az a tervanyag, amiről egyáltalán, meg különben is pereltek. Tehát itt fejeztük be egy évvel ezelőtt sajnos, és azóta nincs pozitív válasz. De nagyon köszönöm, és szeretnénk élni azzal, hogy egy kölcsönösen megértő, és lehetőleg kölcsönösen előnyös megállapodást köthessünk. Köszönöm szépen. Róza, ne haragudjon. Csak egyetlen dolog. Jó. Mégpedig a szerződés vonatkozásában. Én tudom, hogy előre mutatott volna a jó, akkor a mikrofonba, de tettem egy próbát arra, hogy ezt ne itt folytassuk, de úgy látszik nem. Csak annyit, hogy nem a komplett fejlesztésről van szó, hanem arról, hogy egyáltalán a társulat törvény szerint mit vállalhat. A társulat törvény szerint csak vizet, csatornát, csapadék elvezetést vállalhat. A törvény megtiltja, hogy bármi mást, közutat fejleszten, közterületet fejleszten. A szerződéssel ez volt a problémánk, és ez az ominózus szerződés, amit megnyert az önkormányzat. Az indokolás egyértelműen kimondja, hogy az Alperes, mármint az önkormányzat jogelismerő nyilatkozatot tett arra vonatkozóan, hogy érvénytelen részei vannak a szerződésnek. Ezek az érvénytelen részek pedig sajnos az önkormányzat igényére kerültek be. Ennyit a szerződésről. Kedves Róza, azért ezt tudni kell. Én azt mondtam az imént, hogy ne itt folytassuk, de hogyha ön folytatja, akkor én is folytatom. Nem fog az önkormányzat olyan szerződést aláírni, amiben nem találunk közösen olyan jogmegoldást, amire most azt mondta maga, hogy azt nem fogják vállalni. Nem fogunk a város lakosainak a költségvetési terhére nem megépíteni óvodát, nem fogjuk a főút felújítását elhalasztani, egy csomó olyan jellegű beruházást nem megvalósítani azért, mert nekünk kell akkor egy csomó olyan dolgot megcsinálni a Frankhegyen, ami mellett egyébként olyan egyéb járulékos problémák generálódnak, amik milliárdokat fognak jelenteni. Tehát lehet azt mondani, hogy az önkormányzat törvénytelen dolgokat kért, ez nem így van, mert természetesen két szabadon szerződő fél, nem feltétlenül a társulaton keresztül, de megállapodhat abban. A törvény nem mondja azt ki, hogy az Osannak kellett autópályát szélesíteni, és autópálya világítást megvalósítani. De az önkormányzat mondta azt, hogy az a feltételem, barátom, hogy úgy jöttök ide, hogy a ti működésetek nem fogja terhelni a településnek bizonyos részeit, és a ti infrastruktúra fejlesztésekkel viszont megvalósul egy olyan szennyvíz elvezetési lehetőség, ami a korábbi problémákat generálja, nem az ő érdekében, hanem azért, hogy a városnak sem legyen az, ami ott egyébként terhelésként jelentkezik, hátrányos, hogy mindenki megfelelően jól járjon. És ezt szerződésben lehet megtenni, és meg lehet tenni azt, hogy bármilyen állampolgárral szerződés kössük. Ha a társulat azt mondja, hogy erre ő nem hajlandó, és nem hajlandó olyan formációt létrehozni, amiben a lakosok együttműködnek az önkormányzat, akkor tényleg nem lehet megoldani. Ha ezt kimondja előre, akkor tényleg nincs miről tárgyalni. Én meg azt mondom ki, hogy meg kell találni azt a megoldást, amivel ezt meg lehet oldani. Mert az nem megy, hogy az önkormányzat vállalja be azokat a terheket, hogy kisajátítás, hogy így. Tehát ezeket tisztán kell látni. És szerintem így zárjuk le, mert különben meg... De ha úgy fog eljönni a legközelebbire tárgyalni, hogy csak az a feladatuk, akkor tényleg nincs miről tárgyalni. Én úgy szeretnék tárgyalni, hogy mindenki értse azt, amit a másik mond. Én szerintem ma a Budaörsön, hogyha, és egyébként hát ez egy világos történet, hát nem véletlen az, hogy egy csomóan aggódnak attól, aki alatta lévő területen van, hogy mi van akkor, ha nem lesz csatornázva a fölötte lévő rész, a felszíni víz elvezetéssel mi lesz, és így tovább. Számtalan olyan dolog generálódik, amit ha nem gondolkodunk előre, akkor még az oda ingatlan tulajdonnal rendelkezők számára is katasztrófát fog okozni. És mondok még valamit, egész biztos, hogy egy csomóan lesznek olyanok, akik egyébként nem akarnak majd semmit csinálni a telkükkel. Az egész városban probléma az,
hogy milyen jellegű túlépítések vannak. És ugye pont Róza volt az, aki egy talán a budaörsiek oldalon lévő posztra, ahol tévesen valaki azt mondta, hogy ellopkodták a hóvirágot, és kiderült, hogy vaddisznók túrták föl, hogy még mindig jobb, azt írta Róza, hogy még mindig jobb, ha vaddisznók túrták föl, mint hogyha luxus ingatlanokat építettek volna a hegyoldalba. Na, én ezt a szemléletet szeretném, hogyha a Frankhegy kapcsán is szem előtt tartaná, hogy nem mondjuk mi azt meg, hogy mi az, hogy luxus ingatlan, mert szerintem ezt a kategória, ez nagyon szubjektív kategória. Nem mondjuk azt, hogy semmit nem lehet, de azt, hogy csak úgy lehet valamit, hogy azzal ne okozzunk megoldhatatlan, hosszú távon kezelhetetlen problémát, ebben viszont tényleg kategórikus vagyok. Aztán, hogyha ezt majd rosszul idézik évekkel később, mert az az idézet is, amit tőlem elhangzott, nem szeretem, ha úgy idéznek, hogy ez nem pontos, de ez lényegtelen kérdés, mert ez is sokszor előfordul. Legyünk korrektek egymással, ez a kérésem. Az a kérés, ugye itt felszólalások voltak, és több olyan kérdés volt, amire nem kaptunk választ. Lehetőség szerint írásban kérjük majd. Nem válaszoltam. Jó, akkor folytatjuk. Nem jó. Feltétlenül kell itt folytatni. Például azt sem kaptunk választ, hogy mikor lesz hész Frankhegyre, mert hogy a 2000-es van most érvényben. Szerintem. Az ingatlan nyilvántartásból a problémák, az, hogy milyen szerződés van közöttünk, de teljesen igazuk van, én csak egy lakos vagyok. Mi is? Hát, persze, jegyző úr válaszolt, köszönjük szépen. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgatok jegyző úr válaszát. Én sajnos nem tudom elfogadni. De még azt mondta, hogy nem is válaszoltam arra, amit kérdeztek, de nem baj. Jó, oké. Volt egy 10 perc, amit ön beszélt, de azokra a kérdésekre, amit föltettek, nem kaptunk választ. Kedves asszonyom, szerintem, amit jegyző úr elmondott, az egy kronológia volt arra vonatkozóan, hogy hogyan jutottunk el ide. Én nem fogalmam nem volt arról, becsület szavamra mondom, hogy ő ma mit fog elmondani, de nekem adott egy lehetőséget arra, hogy úgy zárjam le, hogy próbáljunk egy normális párbeszédhez eljutni. De hogyha most oda megyünk el, hogy de erre tessék válaszolni, de nem erre válaszoltam, de amit elmondtál, nem fogadom el, ez is lehet csinálni, szép közmeghallgatás lesz belőle, mi bírjuk, jegyző úré a szó. Igaza van a hölgynek, olyan szempontból van, amire nem válaszoltam meg, marabére biztos nem világos. Az Ákos Fajó úr azt kérdezte, hogy ingatlan nyilvántartási problémák, egyébként igen. Emlékeim szerint 8500 körül van azoknak a címeknek a száma Budaörsön, ami felülvizsgálatra szorul. Ez a város egész területén van. A képviselőtestület a legutóbbi ülésén pont egy ilyen problémával foglalkozott, pont a Frankhegyen nevezett el. Ezeknek a 2015 óta folyik ezeknek a címeknek a felülvizsgálata. Nagyon lassan halad, és nem is fog gyorsan haladni. Hogyha esetleg figyelemmel kísérték a legutóbbi testület ülést, akkor láthatták, hogy általában két csoport van. Az egyik, aki szeretne, hogy új címet kapjon, a másik meg, aki nagyon nem szeretné, hogy új címet kapjon. És a szegény képviselőtestület őrlődik, hogy bárhol a város területén hozzányúljon a címekhez, mert egyrészt van majdnem, amit elmondtam, számú cím, amit rendezni kéne, de mindenki ragaszkodik a saját címéhez, mert minden legyen rendben, csak az ő címe ne változzon meg. Igen, lassan haladunk ezzel a munkával. Mikor lesz építési szabályzat? Az önkormányzat azt tűzte ki célul, hogy olyan építési szabályzatot alkosson, ami valamilyen közmegegyezés születik. Amikor az a 2017-es szerződés megszületett, annak volt egy pontja, ami nem az útépítésről szólt, hanem arról szólt, hogy együttműködünk a víziközmű társulattal abban, hogy kialakulhasson egy új építési szabályzat, hiszen a víziközmű társulat meg a tulajdonosok gyakorta éltek azzal a kritikával az önkormányzat felé, hogy valamit rájuk akar erőszakolni, és akár az útszélességtől kezdve, akár a közművekig is bármi máson át,
bárhova be akarja őket vezetni, amit nem szeretnének. Ezért ebbe a szerződésbe az önkormányzat átadta ezt a lehetőséget, és a víziközmű társulatnak és az aztán kötendő, az a tulajdonosokkal kötendő településrendezési szerződéssel megadta a lehetőséget, hogy saját maguk alakítsanak ki egy arra szakmai kompetenciával rendelkező tervező igénybevételével elképzelést, hogy hogyan legyen a terület felosztása, milyen legyen ott az építési szabályzat. Most mondjam azt, hogy ez is benne volt a szerződésben, amit a víziközműtársulat kidobott az ablakon, azt a két év munkát. Nem nyitom ki megint ezt a részt, mert szerintem is teljesen értelmetlen és fölösleges, de addig nem lesz. Van építési szabályzat, akkor lesz új, hogyha az önkormányzat a tulajdonosokkal meg tud állapodni abba, hogy milyen legyen ennek a jövőképe, hogy hova jussunk el a Frankhegyen. Ameddig nem tud ebbe előrelépni, és nem tud azokban az alapkérdésekben megegyezni, mert a tulajdonosok valamilyen oknál fogva nem tudják, hogy mondjam, nem tudják magukat egy kicsit más nézőpontba helyezni, hogy igen, kell áldozatot vállalni azért, hogy ott valami történjen, és ne az legyen az elképzelés, hogy mi most vagyunk úgy, ahogy vagyunk, és szeretnénk lakóterület lenni, de ennek az összes ódiumát, az önkormány, legfőképp anyagi részét is az önkormányzat vállalja föl, addig az önkormányzat nem fog előre menni ebbe a kérdésbe, mert mikor mi 17 tájéken kiszámoltuk, hogy a 130 hektár, az körülbelül, amiről beszélgetünk, az mibe fog kerülni, a számításaink szerint akkor egy 15-20 milliárd forintos összeget igényelt volna föl. Nem tudja fölvállalni az önkormányzat. Tehát akkor lesz építési szabályzat, van még a ha létre tud jönni egy olyan egységes megállapodás, vagy mondjuk úgy akarat a Frankhegyen, amivel konszenzusra jut azzal, hogy ez a fejlesztés önerőből fog megtörténni, és nagyon sok előnnyel fog járni a tulajdonosoknak, de ezeknek a következményeit is vállalniuk kell. Önöknek kötelességük ezt a szabályzatot létrehozni, sőt volt már 3 vagy 4 évvel ezelőtt? De van építési szabályzat, ami oda vonatkozik. Építési szabályzat kell, mert ennek az építési szabályzatnak, a 2000-esnek olyan az állománya, amire már nem lehet terveztetni. Tehát... Jó, ez nem így van, de... Sajnos ez így van. Jó, ha lehetne ezekre a kérdésekre a választ leírva, az nagyon jó lenne. Szerintem itt minden elhangzott, és akkor is, ha leírjuk, akkor jön majd, hogy ezt nem válaszoltuk meg. Én azt gondolom, bár legyintget Róza, hogy oda kell visszatérni, hogy keressünk olyan megoldást, ami mindazokat, amit jegyző úr elmondott, meg amit önök elmondtak, tudja közös mederbe terelni, de a város nem fog tudni 15-20 milliárd forintot saját maga megspendírozni, az ma már 30 milliárd, az itt élő egyéb állampolgárokra, akik egy nem mellékes állampolgárok, mintegy 30 ezeren vannak, és ezt önök sem szeretnék. Így van, én azt gondolom, hogy ahogy az úr, ezt látom a korrekt hozzáállásán, érti, hogy miről beszélek, szerintem egymással meg kell beszélni, és aztán folytassuk, hát hogy is mondjam, nem egymás oda mondogatósnak. Akkor ezt a témakört lezártuk, és akkor van még az egyéb hozzászólások, az eddigi témakörökhöz nem tartozó bármilyen jellegű témában, hogyha valakinek van hozzászólásra igénye, az most jelezze, az egyéb, akkor parancsoljon. Igazából ez a ön beszámolója kapcsán jutott eszembe az a felvetés, hogy nem tudnánk-e mi budaörsi polgárok hozzájárulni az önök segítségével a város fenntartásához. Én például, ha nem feltétlenül a lakóházamba kellene bejelenteni, van egy viszonylag közepes vállalkozásom, szívesen áthoznám Budaörsre a székhelyét, amivel itt fizetném. Ezt érdemes, mert alacsonyabb, egy picit alacsonyabb. Mindegy, szívesen, és hogyha önök is foglalkoznának vele annyit, hogy esetleg megkeresnék a polgárokat, nem tudom, hogy
jegyző úr talán ki tud találni ügyes jogi megoldást, hogy hova jelenthetnénk be a cégeinket, hogy ez a székhelyünk. Hát, és itt fizetnénk az adót, azt gondolom segítene a városon. Hát ez nehéz kérdés, mert a saját ingatlanában bejelenthet mindenki céget. Tehát azt hát bejelentheti, én nekem nincsen problémám vele, van, aki jobban optimalizálja az adót, mint én, és esetleg nem szeretné a lakásán a látogatót. Azt hiszem, hogy finoman fogalmazott, és értjük, igen. Igen, de egyébként ugye hát ez egy, a történelem része, de annak idején mi azt találtuk ki, hogy a környező települések és a főváros által kivetett adónak a kétharmada lesz itt a helyi iparűzési adó, ezt elég sokáig tudtuk is tartani. Csak aztán sajnos bejött ez a kicsi oldal. Csak azt akartam mondani, hogy ez a hozzáállás tulajdonképpen egy nagyon jó felfutást eredményezett, mert nagyon sok cég hozta akkor ide. Most van egy kicsi fordulat, mert ugye most már tehát ugye azok az irodaparkok, amik a városban vannak, azoknál már modernebbeket építenek benn, és ugye mégiscsak a városközpont, szóval van egy ilyen visszaáramlás ilyen szempontból, de hogy mondjam, szóval persze ez egy nagyon jó javaslat, mi nem nagyon kereshetjük meg a cégeket, legfeljebb közzé teszünk ilyen javaslatot, például pont ennek a budaörs közösségnek a mentén, hogy rajta, aki megteheti, jegyezze ide be, saját környezetét segíti ezzel, nem máshova fizet, és lehet, hogy egy kicsit kevesebbet is, tehát megéri. Jó? Köszönöm szépen a ötletet. Ha nincs más, akkor további szép estét kívánok mindenkinek.